El is indultunk a felvétel? Nagyszerű. Hát itt van velem Törzsök Tamás, alias Dugó, ugye? És akkor majd megbeszéljük, hogy ez a művésznév honnan jön, de hát az igazság, hogy most is egy olyan témát fogunk itt feszegetni, ami talán Magyarországon nem annyira ismert, de próbáljuk egy kicsit kitágítani ennek az ismeretét, mégpedig az amerikai foci fog majd itt szóba jönni, de először beszélgetünk arról, hogy honnan is indultál, vagy honnan jön neked az amerikai focinak a szeretete, és mielőtt belekezdenénk először is köszönöm szépen, hogy eljöttél, mert azért elég hosszú utat tettél meg. Hát sziasztok, én köszönöm, hogy itt lehetek. Igen, hát, de amúgy szeretek vezetni, úgyhogy nem volt gond. Nem volt gond. Meg céges autóval érted céges autó, benzinkártya, úgyhogy bárhova elmegyek. Igen. Na, hát honnan indultál? Honnan jön neked ez a foci? Hát kezdjük maga a sporttal. Jó. Én óvodáskorom óta sportolok, ugye. Labdarúgással kezdtem. Ugye. Hát, hogy minden magyar gyerek. Így van, hát mi mással kezdhetnénk. Úgyhogy igen, onnan indult, ezt 16 éves koromig csináltam is. Nyilván mellette általános iskolában voltam úgy több ilyen, csak azt nem versenyszerűen csapatban, mit tudom én, csak így a testtanár kifogott, azt vitt. Ebben egy idő kosárlabda volt, ami nem jött be, mert ugye ez nem nagyon kontaktsport. Hamar kipontoztak el, mert akkor látszott ez a kicsit agresszívabb kontaktsport irány. Úgyhogy igen, úgyhogy ezt csináltam, és 2008 volt az év, amikor én a Sport 1-en megláttam ezt a remek műsort, ugye NFL közvetítés, Faragó Ricsi, mit tudom én, azért aki látott NFL meccset, látja, hogy minden átéléssel bele tudja magát, ezt meg belántja az embert. Hát engem annyira belántott, hogy 2009 elején is kezdtem ezt a remek sportot űzni. Akkor ez már volt? Tehát, hogy Magyarországon ez már volt valamilyen szinten edzések formájában, vagy csak ilyen kis baráti összejövetelek? Hát ez az én előtti időmre annyira nincsenek nagyon túl sok történelmi tudásom, de így kb. Futólag annyi, hogy amúgy már a 90-es években volt valami mozgolódás. Ezt tudom, hogy volt edző, még most jelenleg is utánpótlás, meg a másik HFL csapatban edző, akik így ezt elkezdték, és akkor ők mesélték, mit tudom, de ezt úgy képzeljétek el, hogy mit tudom, még szappantartó, bocsánatok, válvédőt, meg mit tudom én. Jó. Ilyenek, az igazi. Meg, mit tudom én, biciklis isakot hordtak, és akkor... De ez nekünk ismerős volt, nem? Tehát ez az ilyen keletnémet hozzáállás, ez azért ment nekünk. Tehát én emlékszem, hogy nekünk van egy könyvünk otthon, ami megmutatja, hogy kell sílécet építeni. Tudod, ez még annak idején, amikor itt még a nagy nyugatról csak láttuk, hogy van síléc, és akkor itt kezdtünk el építeni, igen. Tehát hát ugyanez, igen, hát most a 90-es években honnan szerzel válvédőt Magyarországon? Még néha manapság is nehéz, igen. Jó áron, persze, mert pénzzel már meg lehet megoldani. De igen, úgyhogy ezt igen, úgy kell képzelni, hogy mit tudom én, tényleg szappantartó válvéd, mit tudom én, kapufát fejelgettek, mit tudom én, mozgolódtak mondjuk így. És akkor utána ez így egy kicsit eltűnt, így a 2000-es évekre, és így nem akarok de 2004 vagy 2006-ban indult újra talán ilyen, hogy akkor ugye megalakult akkor így Budapest Cowboys, én ugyan itt kezdtem el játszani 2009-ben, és akkor már egy New Generation néven, már itt ilyen magaslatokban voltunk, hogy... már egyből. Igen, hogy ezt úgy kell képzelni, és akkor hát valóban volt pénzük, és akkor hoztak külföldi játékos, mit tudom, amerikai edzőt, mit tudom, és akkor kicsit elkezdett elindulni a dolog. Ugye volt most a Wolves, nem emlékszem pontosan, de ugye nyilván megalakult a Wolves, és akkor ugye elkezdődött az egész, nyilván össze Budapesten koncentrálódott a dolog, és akkor onnan terjedt szét így az országba. De igen, és akkor... nem is tudom, honnan kezdtem. Hát 2008 vagy 2009-ben te már elkezdted. Igen, és akkor igen, azt kérdeztem, hogy volt már akkor ez a dolog. Igen, volt, és pont 2009 februárban ez a Cowboys csapat tartott egy ilyen hatalmas toborzót. Ezt azért egy toborzót általában minden csapat tart legalább egyet évente, ugye ezzel próbálják az újoncokat felszívni. És akkor, de ez tényleg azóta se láttam ilyen sikeres toborzót, 120 ember a körcsarnokból Budapesten, szóval tényleg ilyen, még profin is nézett ki, meg mit tudom, olyan dolgokat szereztek, hogy lézeres mérővel mérték a 40 yardos sprintet, meg ilyenek. Szóval igen, egy toborzót úgy kell képzelni, hogy vannak ilyen lazafel, mit tudom, sprint, egy-két labda elkapás, mit tudom, ilyen kis ízelítő a dolog. Igazából tétje nincs a dolognak. Mi végig abban éltünk, hogy azt higgyétek, mert nyilván mindenki tálnak, tudod, azért izmos, mit tudom, fiatal férfiakat, táblával minden, és papír, azt hiszem, körcsarnokban, én nem is láttam belülre, akkor 15 évesen. Ugye, és azt hittük, hogy fú, profi, úgy izgultunk a végig, hogy akkor most ki fog bekerülni, ki nem, mit tudom én, ott voltunk 120-an, érted, most ebből hány embert fognak fölvenni.
Szóval nyilván mindenkit, mert... Hát igen, meg ugye egy rendes amerikai foci csapat, ilyen 70-80 ember, ugye, hát az hát majdnem beleférhetek mind. Igen, jó esetben igen. Meg hát ilyenkor azért általában 2 csapata van egy ilyen csapatnak, akik ilyen komolyabban űz, és akkor ugye van egy második csapat, és akkor akik ilyen tryout-ta bekerülnek, az első évben biztos, hogy ott kezdik el a játékot, szóval az alacsonyabb szinten, hogy mert kell a rutin, és akkor emiatt. Úgyhogy igen, így néztünk, és akkor így egy akkori jó középiskolás barátommal kezdtük el, és onnan jött, igen, hogy 2008-ban megláttam, akkor 2009-ben elkezdtem itt a Cowboysba. És akkor így azóta. És gyakorlatilag azóta töretlenül minden évben tevékenykedsz. Így van. Nyilván sérülések megszakították, azért voltak komolyabbak, de igen, azóta így 15 éve. Akkor voltál te hány éves? Akkor voltam 15. 15 éves. És akkor így volt is egy átfedés, mert amúgy a labdarúgást is szerettem, nyilván csináltam 16 éves koromig, nem arról van szó. És akkor volt egy év, amikor 15-ben átvoltam 16-ra, amikor mind a kettőt csináltam egyszerre. És akkor úgy én amúgy Zsámbékon nőttem föl, nem tudom, hát Pest és Komárom-Esztergom megye, Fejér megye pont ott a határ csücskében van, 30 km Pest, úgyhogy nem nagy távolság, de hogy azért onnan, és akkor ugye én Zsámbékon fociztam, meg ott mellett egy másik falu Verbálon, és közben meg Pestre jártam a 9. kerületbe, a Fradi sporttelepre amerikai focizni. Úgyhogy az így... Ez egy húzósnak hangzik. Igen, és azért mellette iskola, mit tudom én, hát nem nagyon... Ezt hát hány edzésre kell elképzelni nagyjából? Hát úgy volt, hogy az amerikai foci az 3 volt, és akkor emellett nyilván nem tud, és akkor a labdarúgás 2 lett volna, de ott már csak 1-re jártam. Igen, ez jobban érdekelt. De akkor még azért kellett egy kis idő, hogy így elengedjem azért. Rám ez nehezen tudok elengedni dolgokat, úgyhogy így azért volt egy kis átállási idő. Így van, kellett az átállási idő, de nagyon bejött, úgyhogy átálltam is azóta így. Szóval. A fociban amúgy volt lehetőség tovább haladni, vagy az valamilyen szinten megrekedt, és akkor azért váltottál egy másik sportot? Hát pont akkor lett volna lehetőség, pont ez az átállás körül, de akkor már úgy kezdtem annyira elengedni, hogy ez nem érdekelt. Én amúgy kapus voltam, és akkor mehettem volna, mert mit tudom, lettek volna ismerősök, de azt már annyira nem mozgatott az amerikai foci. Azért a sport nem úgy, nyilván az ember a válogatottság volt az, amit én nagyon akartam, az egy. De az se azért, hogy milliókat keressek, hanem maga a sport szeretete, meg az, hogy a hazádat képviselni. Azért szerintem az egy gyönyörű dolog, és csak ez hajtott, és igazából úgy voltam vele, hogy az amerikai foci jobban érdekel, úgyhogy abba szeretném elérni. De akkor ez mikor az amerikai focit választottad, nagyjából világosá vált, hogy mellette azért kell dolgozni. Persze. Tehát, hogy Magyarországon ez nem így működik, hogy akkor az így nincs, és akkor gondolom mellette tanulás, ment hova jártál pontosan, vagy jártál valami? Azt hiszem írtad, hogy valami egyetem? Így van, jártam az ELTE-re, ugye földrajzot tanultam, terület és településfejlesztést, hát úgy képzeljétek, az annyira tetszett, hogy kimaxoltam a 12 fél évet, úgyhogy 6 év alatt sikerült leabszolválni, és az államvizsgára már el sem mentem, mert olyan mámorba voltam, úgyhogy ez így igen, de az abszolválás meg lett, meg azt a 6 évet keményen letoltam. Az letoltad, igen, azt megszenvedtem egy jó pár vizsgával, mit tudom én, volt, ami miatt 3 fél évet. Az jó. Húztam, hogy jó, igen, voltak ilyenek. Meg amúgy van, aki így ragaszkodik az egyetemhez, nem? Tehát, hogy így szereti azt a jó flash volt az élet, igen, az egy olyan más dolog. Azért a lányok, a bulik, meg mit tudom én, azért az hogy el lehetett lenni, a tanulás rész az már... Az meg csak a rossz, a szükséges rossz. Az ugye már nagyon muszáj volt, amikor mit tudom én, már az UV2-re mentél, és akkor most muszáj van itt letenni az asztal egy 2-esé legalább. Úgyhogy igen, az úgy közbe jött. Hát ezért is azért a fociba sok energiát beraktam. Azért 18 éves korom óta masszívan dolgozok is azért, úgyhogy mert nem olyan tehetős családból származok, hogy megtettem, hogy csak egyetemre járok, meg sportolok, úgyhogy kellett mellett dolgoznom, és úgyhogy azért időszűkébe. Nyilván amúgy most 30 éves fejjel azért átgoljon az ember, és visszavenni az időbe lehet kicsit máshogy csinálná is. Lehet, hogy mit tudom én, akkor 2-be kevesebb buli abba a fél évbe, de akkor legyen meg az államvizsga, igen. De így jött ki, úgyhogy... Hát nem baj ez egyébként. Igen. Végül is, hát hogyha most, amit csinálsz, szereted, akkor ezzel nem nagy gond azért nincs. És akkor ezután akkor mondtad, hogy 18 éves korodtól már munka mellett akkor ment a sport, ment a sulinak vége, és akkor utána gondolom valami komolyabb munka után kellett nézni, tehát már a diák munkák, meg az ilyesmi nem volt elég. Akkor mit találtál, vagy mi volt a következő lépcső? Hát igazából nagyon kerestem más munkát, mert én már ugye diákként Bekibe kezdtem dolgozni, ugye nyilván dolgozóként, és akkor ott 10 évet le is húztam, ugye ebből 8 év voltam itt diákként, ugye, mert hogy számolok, nem, rosszul számolok, bocs, 6.
Bocsi, mert ugye már az érettség évében dolgoztam, Ja, úgy, és már ugye évvesztes voltam, most úgy jött ki. És akkor igen, 7 éve diákként, és 3 már akkor ott ugye tovább maradtam állandósként, de az is úgy nézett ki, hogy hát vicces volt, mert itt elkezdtem dolgozni, egyet kijelentettem, hogy Mekibe soha nem szeretnék. Ebből azért lehúztam 10 éve. A másik az volt, hogy oké, diákként tök jó, mert amúgy tényleg viszonylag normális pénzt kaptál, mit tudom, főleg akkor, mit tudom én. Mondjuk a Rébusz iskola szövetkezettel voltak néha bajok, mert nem volt törvényes, azért fél évente telephelyet váltott, még ennek ott voltak ilyen érdekes dolgok, na mindegy, de viszonylag azért kifizettek mindig rendes, úgyhogy ez nem volt baj. És akkor utána meg azt mondtam, hogy jó, diákként tök jó, mint tudom én, de állandóban, rendes munkájéként soha nem csinálom. Hát ebből az lett, hogy 3 évet lehúztam még így rendesen is, de amúgy azért, mert szerettem, szóval én szeretek emberekkel lenni, dolgozni, tök jó pörgős munka volt, jó voltam benne, és azt így szereti az ember szerintem, hogyha ugye ezek így összejöttnek, a társaság is általában jó volt, ez mindig ugye sok diák, fiatalok, mit tudom én, azért meg emellett belefért akkor a sport. Így van, mert amúgy meg tök rugalmas, szóval emellett tök rugalmasan kezelték a munkaidőt, és akkor emellett tökre belefért ugye az egyetem és a sport is, meg utána is a sport, és akkor ebből ugye soha nem volt probléma, hogy mit tudom én, hogy nekem most hétvégén meccsem van, meg mit tudom én, most mondok valamit, 2 csütörtök este nem tudok dolgozni, mert edzés, amit tudom én, nem, ez így elfogadott volt, és akkor emiatt is azért ez így összességében nézve tök jó volt. És mikor kezdett komolyodni a dolog már, hogy a focival kapcsolatban, tehát amikor jött ez a válogatott, meg az összes többi? Hát ugye úgy néz ki, a válogatott az 2014-ben alapította meg a válogatottat a Magyar Szövetség, de akkor abban az évben igazából nem nagyon történt semmi, ha jól emlékszem, egy 4 napos edzőtábor volt, de én azon még nem vettem részt. Ott 2014-ben még nem kerültem be ebbe a válogatottba, ott azt hiszem még ilyen meghívásos alapon volt talán, vagy ott is volt tryout. Ugye a válogatott is tart minden évben tryoutot az új játékosoknak, akik bekerülhetnek. De ott én, hát együtt még azért még viszonylag fiatal voltam, még ott annyira nem volt meg ez nem ismertek annyira, csereként játszottam inkább, stb. Viszont és 2015-ben volt az első meccs a csehek ellen, vagy nem, de igen a csehek ellen, a szerbekkel utána az már EB selejtező, és onnan indult igazán komolyan ez az egész. És 2015-től kezdett úgy megkomolyodni, amikor nyilván addig is komolyan üztem, imádtam, szerettem. De amikor 2015-ben behívtak a válogatottba, akkor ott kezdtem, hogy tényleg itt ebbe el lehet érni valamit. És akkor így rákapcsol az ember, amikor ezt így megérzi a szagát ugye a vadnak, hogy akkor most lehet menni, és akkor túrja is az ember. És akkor igen, ez úgy nézett ki. És akkor még ennek volt a pikantériája, ugye, amit mondtam, hogy ugye minden évben tryoutot tart a válogatott is, hogyha nem voltál benne az előző évben, akkor csak úgy lehet bekerülni. Na hát az volt az érdekes, hogy engem az akkori szövetségi kapitány az egyik edzésünkön odajött, és akkor mondta, hogy nekem nem kell menni tryoutra, hanem jöjjek egyből a válogatott táborba. És akkor ez is azért olyan löketed az embernek, ami azért így megküldő, hogy akkor tényleg most kapcsoljunk rá. Most kell kicsit még nyomni igen. És akkor tulajdonképpen elindult ez a válogatottság ilyen 15-től, és onnastól gyakorlatilag napjainkig? Így van. Te ott is vagy, és akkor ezzel rekordot is tartasz, ugye? Így van. Jelenleg 3-an vagyunk, rajtam kívül 2 sráccal még, aki elmondhatja magára azt, hogy az összes magyar-amerikai foci válogatott meccsen játszott. Ebből egyet idén már le fogok körözni, mert ő azt mondta, hogy idén már nem lesz, a másik srác gondolkozik, pont rögtem, mert 2 héttel írott rám, hogy mi újság van, tervezem idén a válogatottat, mert nyilván ezért egy kis fricska, hogy akkor most ki lesz tényleg a rekorder, az egy, és akkor mondtam, hogy én idén leszek. Ez a srác idén már visszavonult, úgyhogy nem játszott klubcsapatba, de most aki a válogatottat, az elgondolkozik, hogy lehet, hogy oda lejön. Ő amúgy rugóként játszik, úgyhogy ez nem olyan megterhelő poszton nyomná, de igen, úgyhogy igen, az volt az összes meccsen játszottam. Nyilván az első évben csereként, nem mindig kezdőként, de pályára léptem. Így van, de pályára léptem. Mondtad itt a pozíciót, és hogy nem olyan megterhelő mondjuk a rugónak a szerepe. Hogy dől el a pozíció? Tehát, hogy ugye neked eldőlt már az elején, hogy ott játszol, ahol, és hol játszol, vagy ez később kialakult szépen sorban. Mert ugye sok olyanról hallok, akit így nézegettem, különböző olvasgattam, interjúkat, stb., hogy sok helyen kipróbálták magukat. Tehát itt is, ott is, támadó, védő, egy kicsit itt is kipróbáltam, egy kicsit ott, és aztán meglett végül a hely. Neked hogy alakult? Igen, ez ritka, hogy valaki elkezdi egy poszton, és abba is fejezi be, úgyhogy azért szokták változtatni, éppen ami fekszik. Nálam is így történt. Ugye én jelenleg linebacker pozícióban vagyok, védőjátékos. Ez, hogy
Én csak én tőmondatban leírjam, ez mondjuk a védelmennek a szíve. Én középen vagyok, nekem oda kell érni mindenre, igazából ez a lényeg. De ki is, meg be is. Így van. Ahol jön a labda, oda kell érni. De én támadóként kezdtem. Én akkor nyilván, amikor elkezd az ember a röki focit, azért mindig a legtöbb, amit lát, azok a támadó sztárok, a nagy elkapások, a nagy dobások, a nagy futások, és akkor nyilván ezt hagyja az ember. Úgyhogy én is ebben voltam. Én futójátékos akartam lenni, ugye akinek az a feladat, hogy megkapja a labdát, és akkor fut vele, mint az őrült, aki szembe jön, kifejeli, vagy kicsedeliz bármi, ami éppen akad. Na azt mondták, hogy én azt ne csináljam, mert az magas vagyok, mert ez... Igen, én elég hamar megnyúltam, és akkor hát most jelenleg vagyok 183 centi, szerintem ilyen 16 éves koromra elértem, és akkor azóta itt stagnálunk. És mondták, hogy nem, az magas vagyok, mert azért a futójátékosnak sokszor kell ugye ilyen cseleket kis helyen elférni. Kis helyen elférni, cseleket csinálni, hogy és azt alacsonyabb súlyponton nyilván egyszerűbb dolog. És akkor mondták, hogy legyek tight end, hát ezt gondolom sokat mond mindenkinek, ez igazából ugye vannak a falemberek, akiknek az a dolguk, hogy a védőjátékosot megblokkolják, hogy pont a futó, meg mit tudom, az irányító biztonságból legyen. És ugye vannak az elkapók, akiknek passzolják a labdát. Na a tight end az a kettőnek a keveréke. Szóval ő kell blokkol, ha kell meg elkapja. Így van. És akkor ugye a magasságon, meg alkatomból ezt ajánlották, és akkor én ezt is kezdtem. Ebben is nagyon jó voltam. Itt utánpótlásban nyilván itt még, meg ugye másodosztályú csapatunkban, amilyen beemelő program, hogy a fiataloknak, meg az új játékosoknak, hogy valami rutint szerezzenek a alacsonyabb ligába. És akkor itt kezdtem el, de amúgy elég hamar felkerültem az egyes csapatba, szóval 16 évesen már csereként ott voltam az egyes számú csapatunkban, még akkor Cowboysban. És igen, innen indult az egész, tök jó volt, tök jó a kezem amúgy, tök jó elkapások, tök jó blokkoltam a termetemből, meg azért nyilván érdekelt a sport, ezzel a technikát elsajátítottam. Itt annyira, hogy 2012-ben veretlenül nyertük meg ugye a magyar utánpótlás bajnokságot, és ott bocsánat, ez 2010-ben volt, 2010, bocsánat. Néha lesznek ilyenek az emlékeim, hogy a sztori, a lényeg megvan mindig, de én is úgy vagyok ezzel, tudod, hogy a saját születési dátumomot sem tudnám visszamondani, nem kéne annyiszor. Tehát, hogy egyébként totálisan nem tudom ezeket. Az meg, hogy mikor volt, micsoda, na hát azt hagyjuk. Hát igen, főleg azért 15 évnél jól összecsúszik, főleg ilyen a 10 évvel ezelőtt sztorik. Na mindegy, a lényeg, hogy megnyertük az utánpótlást, és abban az évben a döntőnek a legértékesebb játékosa én voltam. Ugye de ez még tight endként, ez tight endként, igen, akkor még tight end voltam. 2 touchdown szereztem meg valami 120 yardot, szóval az így. És ezt Elbandi óta tudjuk, igen, hogy hány touchdown kell szerezni ahhoz, hogy élete legyen a legnagyobb. Annak csak a fele lett meg, de itt van, az is elég volt akkor ilyen. Úgyhogy igen, úgyhogy ott az is egy olyan pont volt, ilyen visszacsatolás, hogy ott jó lesz ez. És hogy jött ebbe a védő? Úgy jött a védő, hogy ezután 17 évesen pont egy ilyen másodosztályú meccsen megsérült a térdem, elszakadt a keresztszalgom, meg az oldalszalgom is. És ennek volt egy jó, hát majdnem 1 éves felépülés, egy 3-4 év, ugye a műtét. Alapból mire eljutottam műtétre, már akkor ugye ebbe a csodálatos magyar egészségügybe, mert ez úgy nézett ki, hogy ugye megsérült a térdem, éreztem, hogy baj van. Mert azért sportoltam egy ideje, és éreztem, hogy amikor másnap nem tudsz ráállni, akkor ott azért baj van. Meg hát nyilván 2-szer akkor volt, mint másik. Akkor így is besétáltam a sportkórházba, ugye, még akkor még Zsámbékon laktunk, szépen volánbuszra fölülve, minden. És akkor besétáltunk édesanyámmal, és közölték, hogy hát ennek nincs semmi baja, 2 hét fekvés, polcolás. Igen, ilyen hatásszünet volt nekünk is, így anyámmal néztünk. Anyám majd elsírta magát, hogy a gyerek nem tud lábra állni, ez mi a faszról beszél, érted? Jó, akkor nyilván akkor keresünk egy ismerős orvost, vagy ilyen ismerős általi orvost, aki talán majd normálisan megvizsgál. És akkor találtunk egy ortopédust, aki tényleg normálisan megvizsgált. De itt semmi, hogy hívják, egy ilyen ultrahang, vagy valami? Semmi. Tehát, csak ránéztek? Igen, mert van egy úgynevezett fiókteszt, azt úgy hívják, ez a keresztszalagszakadásnál szokták, amikor így megfogja a válladat, így behajlítod, megfogja a válladat, és akkor megrántja. És abból, hogyha elszakadt a keresztszalag, látja, hogy a porc kiugrik kicsit. Na viszont nekem már akkor olyan erős volt a combizmom. Ez kellemesnek hangzik amúgy.
ezt nem érzed, mert amúgy is fáj, meg mit tudom én, csak ez ilyen vizuálisan ő látja az orvos, így ultrahang nélkül meg tudja mondani. Hát nyilván ez működik az átlag embernél, de amikor még van egy erősebb combozatod, ami tartja a térdedet, akkor ez ugye, mint a példa is mutatja, így nem mutattam, mert nekem ott tartott a helyén a combizom. Ez is tudtam, hogy azt mondom, hogy nem tudtam lábra állni, de ugye azért nyilván valamennyire tudtam vele, és azért volt, mert amúgy tényleg egy keresztszakadással másnap nem nagyon állsz lábra. Aha. És ezért történt, és akkor ismerős által elmentünk egy orvoshoz, és akkor azt tényleg kivizsgáltott. Ő már egyből megmondta, hogy amúgy a részleges oldalszakadás biztos, hogy van, de hogy meg kell nézni a keresztalagot, és akkor megnézte a keresztalagot, és akkor rájött, de akkor már itt eltelt már több mint egy hónap, akkor jó, kiderült, hogy keresztalagszakadás. De az ott közben gyógyulgat, nem? Tehát, hogy vagy úgy próbál hát valamit csinálni magával. Tehát, hogy... Úgy van, hogy az oldalszag, hogy annyit csinálnak, hogy kapsz egy ilyen rögzítőt, aha, és akkor ezt így felszívódik, és akkor igazából volt nincs. Az gyógytornába vissza kell hozni, ugye ez a combot megérősít, hogy tartsa. Ugye itt a keresztalag a lényeg, és hogy azt azért azt pótolni illik. És akkor volt az, hogy ugye ez az orvos kiderült, de ő már idősebb orvos volt. Aha. És mondta, hogy ő már ilyen műtétet nem vállal. Úgyhogy elküldött egy másik orvoshoz. És akkor ott tartottunk, hogy akkor szeptember van, ez a sérülés ez ilyen májusban volt. És akkor végre jutottunk oda, hogy októberben megműtöttek. Szóval volt egy ilyen fél év közte. Most, hogyha ezt azt nézzük... De ez hány évesen volt kb? Ez, akkor lettem 18, mikor műtöttek. Akkor az így még suli közben? Igen, ez suli közben, 17 évesen, igen. Az durva. Hát meg ugye a nyaramat, azt így, az így jól elvitte. És ugye emiatt ugye egy őszi szezont, egy őszi után pótlás szezont is kellett hagynom. És ugye csak a következő tavasszal tudtam visszatérni a felnőttbe. Igen, szóval volt egy fél év, akkor mire megműtöttek. Hát így viszonyításképpen, mit tudom én, az NFL-ben fél év alatt újra már lejátszik még 10 meccset. Szóval, hogy ott, mit tudom én, egyből rendbe rakják, gyógytorna, stb. És akkor... Ja, meg hát azért ott van gépezet rá. Tehát, hogy már az öltözőben van akkor a gépezet, amivel ezt így ki tudják. Hát ott majd a pályaszélén megműtik, hogy minél hamarabb kész legyünk. Igen. Úgyhogy ott ez a törés volt. És akkor rendben, ugye volt egy felépülés, itt amúgy azért volt egy kis depresszió is, azért elég, ha egy nagyon nagy űrbe beesik az emberbe, hogy... Ja, nincs mit csinálni. Igen, nincs mit csinálni, basszus, nagyon szeretem, vissza akarok menni, de hát nem tudok, majd gyógytorna, mit tudom én, nem is... Ja, megműtöttek, az se úgy sikerült, mert az orvos kitalálta, hogy hát általában ugye keresztszalagot vagy izomszövettel, vagy más ínszalaggal szoktak pótolni. Na nekem úgy nézett ki, hogy kitalált az orvos, hogy csontszövettel, ilyen portszövettel fogja pótolni, mert hogy már nyilván akkor is testesebb voltam, meg hogy amerikai focizok, és akkor ezekre tekintettel. Hát ennek az volt az eredmény, hogy mai napig nem nyúlik ki teljesen a jobb lábam. És akkor nyilván ennek az volt a hibája, hogy én nem jót sem a gyógytornát, a gyógytornászom nem jó, mit tudom én, ott is nagyon sok hercehurca volt, hogy az egésszel kapcsolatban ilyen nagyon sok rossz ért, üresség is volt bennem, szóval itt rá is szoktam a cigire, olyan durva, hogy pedig ez is egy olyan dolog volt, hogy fiatal koromban soha nem fog dohányozni, hát mai napig dohányzok, úgyhogy ezek jól bejöttek ezek a fiatalkori mondásaim, úgyhogy ott ez a cigis volt, amit elmondtuk, soha többet nem mondok ilyet, hogy mit nem fog soha többet csinálni, mert akkor vége van. Úgyhogy igen, szóval ez egy rossz idő volt, és akkor visszatértem a fociba, de nyilván felszettem még plusz súlyt, mert hát óvodáskor óta sportoltam, ez volt az első olyan komolyabb sérülés, amikor ki kellett hagyni sokat, viszont a kajával nem álltam le. Mit tudom én, a 3000-4000... Igen, ez a sportolóknak nagy gondja, szerintem, meg szerintem én is ugye egész gyerekkoromban sportoltam, nekem is az volt, hogy amikor leállsz egy picit, akkor ott van baj. Tehát, igen, mert a kajával meg nem állsz le. Igen, az étvágy megmarad. Így van, az benned marad, hogy az a 3000-4000 kalóriát, ha szakad, akkor azt be kell vinni. Hát igen, úgyhogy ott föl is szedtem egy ilyen 25 kilót, ilyen 95-re fölmentünk ilyen 120-120 fölé. És akkor jó, meggyógyult a térdem, ami azt jelenti, hogy az orvos azt mondta, hogy ő nem ajánlja, hogy többes sportolja ki, mert ugye nem gyógyult ki a térdem. Na most ez 18 éves gyereknek, aki azt várja, hogy csak visszamenjen a pályára, hát oké, akkor többet veled nem találkozunk. És akkor visszamentem, a következő héten is mentem edzésre, hogy akkor jó, most már... Jó lesz ez most már? Igen, bármi lesz, akkor mit tudom én, akkor tényleg abban hagyom még egy, mert azt mondta, hogy bármi lehet, mit tudom, 2 törlet a síp, mit tudom én, miket mondott, már nem érdekelt az a mondat után, hogy azt mondja, hogy inkább abba hagyná. Úgyhogy visszamentem, amúgy azzal, hogy azóta nem volt baj, úgyhogy ezt így, hál' Isten túléltem. Úgyhogy visszamentem, és akkor döntöttem el, ugye ez a súly plusszal, meg mit tudom én, hogy a védőfalba megyek vissza. Ugye ez itt, akik legelőtt birkóznak egymással a nagy
dagadtak, mondjuk így, és akkor oda tértem vissza, ugye. És ott jött egy olyan csavar közben, szezon közben, hogy nem utána, igen, átgondolom, bocsánat. Az a lényeg, hogy az utánpótlásba tértem vissza. És akkor utána lenyomtunk egy olyan szezont, hogy én elkezdtem ugye védőfal emberként a dolgot. És a végére az lett, hogy ott lettem linebacker, mert hogy hát most nyilván itt azért a csapatok alakulni szoktak, hogy ki milyen képességű, hol játszik jobban. És úgymond a legjobb játékosok a linebacker poszton azért, pont azért, mert közép-közép, főleg egy utánpótlásba oda lehet érni, oda szokták berakni. És akkor végül, aki mögöttem volt srác, ugye a falember a linebacker előtt van, az nem volt annyira tehetséges srác, és akkor így szezon közben 2 vagy 3 meccs után így megcserélődtünk, annak ellenére, hogy tudom, 30 kilóval többen voltam, mint ő, de mégis gyorsabban odaértem, jobban láttam a dolgokat. És akkor onnan jött ez, hogy akkor ez nagyon tetszik, meg ez tényleg nagyon jó, és akkor én linebacker leszek mostantól. És akkor így maradt ez. És akkor így maradt, és akkor az annyira megtetszett, meg annyira ez volt az én posztom, az a poszt, hogy kiteljesedtem. Mert itt azért most a linebacker között is van különbség, ugye én úgymond olyan középső linebackert játszok, aki az erős oldalt van, aki valószínűleg a legtöbb play arra fog menni, pont azért van ott, ugye a legerősebb pont legyen, meg ő irányítja a védelmet igazából, és ez a szerep, ez nekem jól állt, meg szerettem is, úgyhogy ebbe így be tudtam illeszkedni. És akkor így jött, és akkor ebbe jöttek így a legnagyobb sikerek. Nagyjából szerintem nézzük már át, hogy hogyan működik ez a játék, aki nem ismerné. Mégis csak benfentes vagy, tudod, hogy lehet elmagyarázni, gondolom ezt megkérdezték már páran. Tehát miről is szól nagyjából a játék? Mit kell tudni róla? Miért fontos ez a pozíció? Meg miért fontos egyáltalán az összes pozíció? Hát alapból ez a játék, ez egy területfoglalás, területszerzés a lényege. Ugye nyilván focipályán játsszuk, mindenki látott már filmekben, azért az felcsendül, egy 120 yardos pálya. Ugye ebből 100 yard az a terület, ahol játszunk, és ugye 10-10 yard van az endzónák, végzónák, a saját területed, ellenfél terület, ahol be kell juttatni a labdát, és ugye ezért kapsz pontot, hogyha ide sikerül bejuttatni. Ugye általában úgy van, hogy 10 yardosával kell haladni, és akkor arra 4 kísérleted van. Viszont, hogyha a negyedikre ugye nem sikerül, akkor abból az adott pozícióból jön az ellenfél csapat, vagy ugye a negyedikre van lehetőség, hogy elrugod messzire a labdát, és akkor messzebbre jön, szóval ez itt már a taktika része. És igazából itt már belelétezünk abba, hogy nagyon nagy taktika van az egész mögött. Szóval, hogy így nagyon nehéz is elmagyarázni az egészet így röviden, úgyhogy a lényeg ennyi, hogy igazából egy nagy sakkjátszma igazából kivetítve, egy kicsi agresszióval, meg ilyen hasonlókkal, meg ugye akkor van vége a játéknak, ugye vagy az oldalvonat elhagyja, vagy pedig ugye az a játékos, aki cipeli a labdát, így vagy úgy passzáltal, vagy futásáltal csak adották a kezébe, az a földre kerül, ugye adott testrészei, mint a könyök, térd, ugye a háttól kezdve, mit tudom én, hogyha kicsit megbotlasz, csak még a tenyereddel leérsz a földre, ott még nincs vége a játéknak, vagy csak hogyha a könyököd lenn van, akkor már vége van. Úgyhogy igazából, és ahol vége van a játéknak, akkor onnan jön a következő. Ha megszerezted a 10 yardot, akkor a következő első kísérlettel megyünk, ha nem, akkor második, harmadik, negyedik. Igazából nagyjából ennyi, és ugye 2 fő módja van annak, hogy a labdát tovább juttassuk az adott pontból. Ugye az a futójáték, az egyik, az amikor simán az irányító mögött vagy mellett álló játékosnak odaadja az irányító a labdát. Az irányító az a játékos, aki először megkapja a labdát ugye a falembertől, és akkor ő vagy elpasszolja, vagy így egy módszerrel ugye leadja a labdát a futójátékosnak, aki fut vele. Vagy akár ugye az irányító is futhat vele nyilván. Úgyhogy ez az egyik, a másik ugye a passz lehetőség, amikor a különböző szélen álló játékosoknak, vagy fal közelé, ez millióféle lehet, valamilyen útot futva eljuttatja a labdát ugye egy passz kísérlettel. Úgyhogy igazából így. És gyakorlatilag a védőjátékosok feladata pedig ezt megállítani. Igen, és a 4-en belül. Így van, és akkor a védőjátékosok feladata ezt megállítani, mert ugye mindig fönn van egy védekező csapat, meg egy távoló csapat. Ugye ezek optimális esetben nincs átfedés, szóval minden csapatban megvan az adott támadó csapat, megvan a védő csapat, és akkor nincs. Nyilván itthon a létszámok miatt szokott átfedés lenni, ez oda-vissza játszásnak hívjuk, hogy mind a két oldalon játszik, de ideális esetben ugye csak az egyik oldalt játszol, és akkor arra koncentrálsz, mert teljesen más a technika, más kell csinálni, másra kell figyelni,
sok minden más. Hát azért ez egy meló sport, tehát hogy ugye eleve van rajta egy védőfelszerelés, aminek van némi súlya. Azért gondolom ki van könnyítve, úgy amennyire, de azért csak van egy súlya. Van rajta egy nagy sisak, ráadásul jönnek szembe, ugye? Igen, tehát igen, ez még így hozzámegy, és akkor neked még ebben kell futni, vagy előre menni, vagy átmenni valakin gyakorlatilag. Ez egy elég melós dolog, azt azért nehéz lehet így egyiket a másik után űzni. Tehát, hogy azért 2-3 plét egymás után lejátszani is szerintem melós, nem az, hogy még utána még menj vissza a támadó csapattal, vagy a védő csapattal. Lehet, hogy kívül nem tök melós, most sokat áll a játék viszonylag. Most a folyójátékot nézzük, a labdarúgás, kéz, amit tudom én, amiket így Európában ismertebbek, ahhoz képest, hogy sokat áll a játék, de viszont azokban a 5-6-7 másodperc, amikor megy a játék, akkor viszont sokkal intenzívebb. Szóval ott akkor 120-130%-on mennek a játékosok, és ugye erre is edzünk mi. Szóval mi nem a hosszú távú bírásra edzünk igazából. Nyilván fontos a kardió, meg kell hozzá, mert azért nagyon durván elfáradsz ebbe is, de a robbanékonyságra, az, hogy abban az 5 másodpercben tényleg a 120%-ot kihoz magadból, és ebbe is más kicsit a dolog. Igen, de nagyon el lehet fáradni, és azért kell nagyon sokat edzeni, hogy az ilyen technikai alapok, mit tudom én, hogy fölvegyél egy blokkot, leválj róla, megfusd azt, amit kell, mert nyilván ki van ez is találva, szögre pontosan, hogy nem az van, hogy mit tudom én, akkor Pistikkel jobb szélen fussál föl, aztán majd jön a labda, hanem ki van találva, mit tudom én, az irányító hány lépés lép, hány yardig kell jutni az elkapónak, mikor indul a labda, hogy kell, stb. Mindenki van találva. Úgyhogy igen, szóval ezeket a technikai alapokat olyan szintre kell hozni, hogy rutinszerű legyen. Szóval az legyen, hogy felébredsz az ágyba, akkor meg tud csinálni így egy cáfaszba, hogy éppen fekszel, úgymond, úgyhogy igen, úgyhogy ebből... De ez viszonylag sok játékból áll, nem? Tehát azért, hogyha megnézed egy NFL közvetítést, ilyen óriási pizzalapokkal járnak a bácsik a pályaszélén, és akkor mondják, hogy mit kéne csinálni. Tehát és feltételezem, elég apró betűkkel vannak rajta, ahogy láttam. Sőt, igen, és ugye meg fönt is szoktak ülni, ugye, sokan, főleg a támadó oldali koordinátorok, ugye lássa a védelmet fölülről, mert azért az sem mindegy, hogy ott pályaszélére látod, hogy föntről ugye sokkal jobban látni. De igen, szóval itt az NFL-ben olyan durva úgynevezett playbooknak hívják ezeket, ilyen játékkönyv magyarosítva, amivel tényleg minden föl van rajzolva, tényleg pontosan kinek mit kell, hogy mit csinálnia, stb. Akár még milyen technikával. Itt különbség mondjuk az amerikai és a magyar színvonal között, mondjuk ha egy ilyen oldalszámot, vagy egy ilyen nagy méreteket tudsz mondani, hogy mennyi különbség van közte? Hát most az átlagosító nézzük, mert itt is az NFL-ben is azért változó, ez edzőtől függ, de azért mit tudom én, NFL-ben simán lehet 200-300 oldalas playbookok, 100-200-300, szóval ilyenek, és akkor ezt úgy kell elképzelni, mit tudom én, egy oldalon több van. Persze. Úgyhogy nem az, hogy akkor egy oldal egy play, hanem azért ott, mit tudom, nyilván azért rendszerekről is beszélgetünk, szóval nyilván van olyan, hogy ugyanaz a play, csak más formációval, más oldalra, stb. Szóval hogy variálva, de nyilván az is kicsit más. És azért az is tudni kell, hogy azt miért játszod, meg ezt miért játszod. A defense-ek általában az kicsit kevesebb szokott lenni, mint tudom, ott mondjuk egy 100-200 oldalt. És a magyar viszonylatot nézzük, akkor meg játszottam olyan defense-be, ami egy oldal volt, és az egy oldalon mindent meg tudtunk csinálni. Szóval azért, de az is nyilván úgy, hogy azért van benne rendszer, úgyhogy tovább lehet azt építeni, anélkül, hogy ezt lerajzolnád, de én itt, én átlagosan nézzük, akkor én azt mondom, hogy itthon egy ilyen offense playbook, akkor mondjuk egy ilyen 30-40-50 oldal, és akkor ez egy komolyabb csapatnál, és akkor a defense az, mit tudom én, egy ilyen 10-20-30. Valójában fizikailag is ennyi különbség van amúgy a két játék, tehát a két játék között? Tehát, hogy az amerikai játékmód meg a magyar között? Nagyon sok különbség van. Szóval tehát nagyon le vagyunk maradva. Nagyon. Hát nem csak mi, szóval ez így világszinten, ugye a Japán meg Mexikó, akik következő, akik még ők se karcolják, de hogy nem rossz a liga, meg ugye Németország, de nagyon messze. Azért itt olyanokról beszélünk, hogy azok a srácok, azok mit tudom én, azért 4-5 éves korukból ott mindenki belekóstol a sportba, és utána meg olyan iskolai rendszerben vannak felépítve, hogy ők minden nap edzenek. Szóval ezzel nehéz úgy fölvenni a versenyt tényleg, és amikor iskola után kimész, ott van adott körülmény, mit tudom én, nem kell utaznod másfél órát volánbusszal, hogy eljuss edzés után, meg haza 2, mert úgy jön ki a busz. Úgyhogy más, igen. Úgyhogy meg ott az egyetemen is aztán elindul, azért
Hát meg nyilván ugye, amit már itt említettünk egy fél szóban, hogy azért ott fizetnek ezért. Igen. Tehát, hogy azért lehet olyan ligát találni, vagy mondjuk, hogyha a profiligában van, akkor azért ott van pénz, csak ezzel tudsz foglalkozni, míg Magyarországon azért muszáj mellette elmenjél dolgozni, és mást is csinálni. Igen. Tehát, hogy, és erre nem is törekvés, hogy ebből valamilyen profi hozzáállás legyen itt Magyarországon, vagy nem láttok erre lehetőségeket? Hát az évek, szóval ennek ki kell fornia. Igazából most, ami jelenleg van, úgymond profiliga így Európa, ez az európai profiliga, ez ugye most egy pár éve megy, pont ilyen, hogy legyen egy saját NFL-ünk, csak ez ilyen európai szinten, pont azért, hogy a színvonal nagyon magas legyen, és kb. Hasonlóan is működik, szóval olyan Game Pass-szal tudod streamen nézni, mint az NFL-t, mert ilyenek máshonnan nem is tudod leszedni, és akkor tényleg az így profilra. De ott is mondjuk megnézzük a magyar fizetéseket, mit kapnak a srácok, ők se ilyenek meg belőle, szóval az ilyen, mit tudom én, mondjuk költőpénz, mondjuk így. Szóval nyilván vannak olyan amerikai játékosok, akik idehoznak, mit tudom én, azért, hogy megkapnak szálláskaját, mit tudom én, meg azért, meg magyarként is el tudsz menni olyan külföldi csapathoz, mint Németország, Finnország, ahol van pénz, és akkor mit tudom én, akkor a szezonban a szállásodat, a kajádat, meg mit tudom én, 500 000 eurót kapsz költőpénznek, és akkor így kicsit világot látsz, de az, hogy ebből így megéljél, az nem is tudom, nem tudok időt mondani, hogy mennyi idő. Akkor neked nem is volt terv, hogy ez tovább menjen? Nem, egyáltalán nem. Hogy ez nekem a szenvedélyem, úgymond, ez így elkülönítve. Nyilván tök jó lenne, ha meg tudnék is ezzel kéne foglalkozni, akkor nem tudom, sírni tudnék örömömbe, meg nagyon jó lenne, meg tényleg bármennyi időt beleraknék, amennyit tudok. De igen, itt tartunk, hogy ezt szerelemből csináljuk. Nem is olyan régen lehetett róla hallani, hogy azért Európából csak elvisznek Amerikába játékosokat. Van ilyen? Tehát, hogy ez ilyen jellemző dolog, vagy így 1000-ből egy? Hát még több, mint 1000-ből egy, szóval ez sokkal több. Tényleg ott olyan szemek elé kell kerülni, meg most már azért igen, az NFL is kacsingat ki, azért tudni kell, hogy kint is... Piac nekik is nőne. Nőne a piac, viszont ugye pont ugye a veszélyességemet a sportról egyre kevesebb gyerek választja Amerikába. Szóval, hogy ott is nyilván nincs olyan szűk kör még, nem kell félni, de nyilván a legjobbat keresik, és azért kiszélesítik a keresést. És ezért bele lehet futni, meg nyilván vannak ilyen programok, amik azért elépülnek. Itt is ugyanúgy van tryout, az NFL-esek idejönnek, tartanak tryoutot. Egy magyar srác volt is nemrég Londonban, az Ilai János, ő most az egyetlen magyar csapat, aki ilyen profi, az ugye a Fehérvár, ő ott is játszik, és jó is. Úgyhogy ő van, aki volt ilyen tryouton, ő se került be, szóval itt tényleg a magasságú beszélünk, hogy tudom én, 1-2 tudunk, és mit tudom én, az is mondjuk lehet, hogy élt már kint, vagy ösztöndíja volt kint, aki bekerül. Szóval itt azért tényleg be kell kerülni olyan szemek elé, olyan teljesítményre rakni, hogy az hihetetlen. Szóval itt azért meg beszélgethetünk azért pont ezzel kapcsolatban, hogy elmennek olimpiai sportolónak, ugye az NFL játékosok, mit tudom én, síkfutás, stb. És volt is a történelem, hogy mit tudom, nyertek is érmet. Úgyhogy igen, tehát hogy sportban ott kell lenni. Igen, szóval, és elég sok minden kell hozzá egyébként, tehát hogy ugye azért azt látjuk, hogy kell erő, kell gyorsaság, kell azért valamilyen szintű pontosság, meg azért egy kis labdaérzék, nem árt, hogy... Meg hát az ész, igen. Ja, ész, igen. A sát. Nyilván nem minden posztra. Van olyan poszt, ahol nem kell igen, ahogy így nézem az NFL közvetítést, azért nem mindig tudom elképzelni. Tehát, hogy nem mindig tudom elképzelni, hogy azért a legvastagabb arcok vannak ott, hát, tudod, akik... Igen, azért... Nyilván nem. Akik eminens tanulók voltak. Van olyan poszt, ahol sok kell, meg nyilván jobb is, hogyha van azon az adott poszton is, amihez nem kell, mert azért ott is megvan mindennek a miértje. Ez így tök látszik, meg más is mondjuk, és a csapatjátékos is már, hogyha tudja az előtted lévő, mit kell csinálni, hogyan kell csinálni, és úgy csinálja meg, akkor neked is könnyebb a dolgot, hanem akkor nehezebb, úgyhogy nyilván, de persze vannak, de kell, szóval tényleg nagyon komplett összetett sport, ami elsőre nem tűnhet föl, meg ugye nyilván sokan csak filmben látják, és akkor tényleg annyit látsz, hogy mit tudom én, két hülye egymásnak szalad, meg mit tudom én, az tojáslabda pattog vissza, aztán próbálnak ráugrani, ezt nem tudnak, úgyhogy igen. Volt már lehetőségetek így összehasonlítani mondjuk egy ilyen amerikai focistával így a tudásotokat, vagy ilyen valami olyasmi, ami mondjuk ilyen kis edzőtáborszerű, vagy valami hasonló? Hát összehasonlítani nem, viszont voltak ilyen kezdeményezések, voltak is itt NFL játékosok. Pár évvel, hát most tudom, 3 vagy a Covid előtt, ez biztos, talán 18 vagy 19-ben,
és akkor pont valami ilyesmi nem volt, hogy határon túli NFL, vagy valami ilyesmi volt, és akkor ilyen különböző posztokról, mint a futó, linebacker, falember, védőfalember jöttek amerikai játékosok így Európában, és akkor ők, igen, volt itthon is, hogy mit tudom én, 2 napot tartottak ilyen edzéseket, és akkor így szét lettünk osztva, hogy mit tudom én, egyik nap az egyik fele, másik fele tudott regisztrálni, és akkor elmenni, és akkor így tényleg mutattak, hogy ők miket csinálnak, stb. De így összemérni nincs is értelme, mert... Persze, de hogy tehát más a tempó nagyon. Nagyon más a tempó, szóval, hogy valószínűleg már végére mérte fölfogod, mondjuk mit kell csinálni, szóval ilyenek. Ők annyira ki van alakítva, amit beszéltünk, ez a rutin, meg hogy mit, hogyan kell, ugye ezt csinálják, mit tudom én, 8-10 éves koruk óta, hogy tényleg ezzel nehéz felvenni a versenyt az ilyen koordinációval, meg az ilyen izomagy kapcsolattal, hogy így kapcsol tényleg, hogy tényleg neki minimális se kell gondolkodni, hogy azt az alapdolgot megcsinálja, amit oda meg ugye szerintem az a gond itt, mondjuk Magyarországon talán, meg egész Európában, hogy ugye nem annyira népszerű sportról van szó, tehát attól függetlenül, hogy azért nagyon sokan nézik, azért viszonylag kevesen játsszák. Ugye itt mondtál is nekem egy számot, hogy nagyjából Magyarországon mennyi az ember, aki játszik, és nyilván ebből nehéz egy ilyen rutint felépíteni, hiszen gyerekkorban nincs lehetőséget. Tehát azért sokszor látjuk, hogy mondjuk amerikai filmekben, vagy akár, hogyha megnézel ilyen kis sportközvetítéseket, hogy akár már gyerekek játszanak, és meccsrutint tudnak szerezni. Ami meg itthon azért szerintem nehéz, mert hogy gyakorlatilag nem az van, mint mondjuk fociban, hogy minden városban van egy foci csapat, és akkor el tudsz menni, aztán ott, hogyha más nem, akkor a Karakó-Szörcsögi másik csapattal tudtok játszani, és akkor lesz valamilyen meccsrutinod, az most az kérdés, hogy ez most hosszú távon neked fog segíteni, vagy nem, de mégis csak valamilyen meccsrutint kapsz, míg azért az amerikai focin ez nem feltétlenül így van. Tehát, hogy azért nehéz egyrészt csapatot is találni a közeledben, és akkor, ha az már megvan, akkor találj neki még ellenfelet is. Tehát, hogy kivel játszál, ugye? Igen, meg ugye nyilván utána meg a liga színvonala, hogy ott milyen, mert nyilván akkor lesz te is jobb, hogyha minél jobb ellen játszol, azt fog téged is fölhúzni. De igen, ezt tök jól látod, hogy igen, van egy adott számú játékos, ha minden igaz, ilyen Magyarországon kb. 2000 játékos van jelenleg. Ja, ez a szám körül, most lehet itt plusz-minusz valamennyi, meg azért változik az évente, abba hagynak, meg morzsolódnak, meg jönnek újak. De igen, szóval, hogy nehezebb a dolog, nem az, hogy tényleg, hogy a középiskolában már, vagy óvodában, az elementary schoolban már tényleg ott a csapat, és akkor tényleg olyan edző, aki azért már látott foci, mit tudom én, azért itthon is kevés az edző, kevés a jó edző például, és az is tökre nehéz, hogy nincsenek olyan edzők, meg mi beszéltünk már, elérintettük, hogy mit tudom, egy ideális csapatban van 70-80 fő. Azt a 70-80 főt valakinek edzenie kell. És ez... Hát meg azt a 70-80 főt valakinek össze kell szedni. Igen. Tehát azért most vannak olyan vidéki iskolák, ahol nincs 70-80 tanuló. Igen. Nem, hogy 70-80 akar amerikai focizni. Igen. És amit mondtam neked már a parkolóban is, mikor jöttünk be, hogy ez azért szerintem kicsit azért meghatározó, hogy amerikai foci. Igen. És igen. hogy ez azért valamennyire behatárolja ennek a sportnak a szeretetét, vagy a népszerűségét, mert erre mindig úgy gondolunk, szerintem legalábbis, hogy ez egy ilyen amerikai sport. Hát ennek ott a bölcsője, és akkor az a non plus ultra mindig is az lesz, ott fogják mindig is a legjobban csinálni, és pont az ilyenek miatt, hogy ott már tényleg, hogyha úgy nézzük, hogy már, mit tudom én, elementary schoolban olyan edzők tudnak veled foglalkozni, hogy tényleg megtanít a focira. Meg itthon lehet, hogy nem is találkozol a karriered előtt olyan szintű edzővel, mint mondjuk ott kint találkoznál már, mint tudom, középsuliba. Szóval... És Európa szinten hogy áll a dolog? Tehát ugye mondtad ezt az Európa Ligát? Igen, ez megy most, ezzel próbálkoznak, hát eznek még kifutóban van, hogy mennyire lesz sikeres, mennyire nem, azért még életben van, aztán meglátjuk. Amúgy sok ilyen probléma, hogy próbálkozás volt már. De ez mit jelent nagyjából? Hány csapat? 20-22, hogyha most nem akarok hazudni. Annyira nem ástam bele magam, ezt nem én azt nem. De akkor gyakorlatilag ez is úgy működik, egy komplet szezonjuk van, le tudják 15 meccs. Igen, minden héten, ugyanúgy, mint az NFL. Aha. De igen, ezt akartam még mondani visszatérve, hogy az sem mindegy a meccs rutinna, hogy ott már egy középiskolában lejátsz egy szezonban 10-12 meccset, még itthon lehet, hogy 3-4 év alatt játszasz le 12 meccset. Valamelyik vidéki csapatban, vagy akár Budapestibe is, mert nincs annyi csapat, hogy hát most ha megnézzük a magyar kiemelt ligát, idén 6 csapattal indult. Az ugye 5 alapszakasz meccs, egy elődöntő, döntő, szóval max játszottál 6 meccset. Aha. Vagy hát... Nem, mert még elődöntő, döntő, igen, az még 2, akkor 7, bocsánat, igen, játszottál 7 meccset, és akkor
Igen. Hát de itt ugye a regeneráció is fontos lenne, mert azért egy kontaktsportról van szó, tehát hogy abba sem tudsz úgy beletanulni, mert azért, ha minden héten meccset játszol, nyilván akkor azért fontos, hogy regenerálódjál. Azért másnapra vagy jövő hétre össze kell szedni magát az embereknek. És ugye te is mondtad, hogy viszonylag sérülésveszélyes sportról van szó. Mennyire jellemző, hogy sérülések vannak? Hát nagyon. Ezt nem tudok kertelni, minden meccsen van kb. Aha. Úgyhogy ez kikerülhetetlen rész, ezt úgy is szoktam is mondani, ez nem tudsz, ez benne van a pakliba. Ha fölmész a pályára, ez bármikor lehet az utolsó played. Úgyhogy ezzel is szoktunk így spanolni magunkat, hogy tényleg minden playba ad ki, mert ki tudja, hogy melyik lesz az utolsó. Úgyhogy benne. Jó, most nyilván nem a haláli szintekről beszélünk, de mit tudom, egy komolyabb sérülés azért, főleg, hogyha ugye meló mellett csinál a szeretetből, és kiesen melóból is, főleg, ha van család, akkor azért át kell gondolni dolgokat, mert nyilván fiatalon csinálja az ember gőzerővel, jön bármi, lesz bármi. De amikor mit tudom én 25-26, akkor az ember családról, meg mit tudom én egzisztenciát akar kiépíteni, akkor az emellett gondolni kell is, de benne van a pakliba bármikor tényleg, hogy mit tudom én, sok mindent láttam már, nyílt szárkapocscsonttöréstől, meg meg volt csapattársam, majdnem kiesett a szeme, olyat fejelt. És akkor utána mit tudom én, nem is tudom meddig, milyen szemkötőben voltam, ilyenek. Sportoljatok gyerekek. A sport fontos. Igen, úgyhogy nem akarok hazudni, meg mit tudom én, nyilván tök jó, hogy népszerűsítsük a sport, gyertek minél többen, mert tényleg amúgy vadítóan jó, de ezzel számolni kell, nem fogok hazudni, benne van, de 15 évet sem azt élek, még mozgok. Ki tudja meddig, mindig mondom a páromnak is, hogy mit tudom én, 10 év múlva csipőprotézis, meg térprotézis, aztán majd kell valaki tologat. Hát azért ez Amerikában is van, nem? Tehát, hogy azért a nagy játékosok, akik még mondjuk egy 10-15 évvel ezelőtt aktívak voltak, azért van egy-kettő, aki... Én megnézek képeket, ilyen, mit tudom én, 40-50 éves volt NFL játékosokról. Hát van olyan, mit tudom én, hogy csak a térde van, hogy nem ismered fel, hogy ez egy térd. Aha. És akkor az alapeset, mert ő neki most már így néz ki. Meg itt az ujjak azok nagyon, nekem minden évben reped vagy törik egy, most is amúgy még mindig el van repedve egy, amit érzek, mert nyilván most az ember ezzel már nem megy el, most még raknak rá egy sínt, és akkor rajta van 4 hétig, hát fogom azt, ugye összeszoktuk a másikkal, és ugyanott vagyok, és tudok vele játszani. Úgyhogy igen, mondjuk ez most durvább, mert azért szezon közben meg szokott gyújni, ezt pont az első meccsen szereztem, itt a jobb mutatójamon, ez a perc van, itt valahol. Még már alakult, de azért néha még beütöm, akkor fáj. Meg hát nyilván nem teljesen úgy for össze, hogy kéne, de hát ezekkel számol az ember, hogy van. Igen, használatképes, úgyhogy mi baj lehet, majd tudom én, majd egyszer újra eltörik, aztán megcsinálja valaki, hogyha majd rossz lesz. Igen. Meddig tervezed amúgy a focit? Tehát, hogy vannak ilyen, mert most mondtad, hogy nem tudod, hogy meddig, meg hogy, de hogy van amúgy ilyen valami terv a fejedben, vagy amíg tudod, addig tolod? Hát a játékot azt már nem sokáig, azért az én testemnek is vannak korlátai, amiket már erősen érzek. Idén is éreztem, meg már tavaly is. Ugye tavaly volt is megint egy viszonylag nagyobb egy biceps szakadásom, ami szezon elején kiestem, azt is műteni kellett, és ott csak a válogatottra tudtam visszatérni, szóval az is volt egy ilyen 3-4 hónapos kihagyás így a felépüléssel. Úgyhogy igen, érzem, és most jelenleg úgy vagyok, hogy a jövő év lesz az utolsó. Aha. Most jelenleg ez van bennem. De ez a válogatott rekordság, ez még, vagy rekorderség, ez még hajt. Ez mindenképp hajt, ez igen, szoktam is mondani, hogy addig muszáj vagyok. Úgyhogy de most gondolom, majd beszélünk róla, volt egy csapatváltam, és ugye új csapat, és azért új lendületet adott nekem, úgyhogy az is kicsit most így jobban, mert már tavaly is mondtam, hogy lehet idén ez lesz az utolsó. Ugye beszéltünk róla, hogy a másik két srác már, az egyik biztos nem lesz, a másik ugye még kérdéses, de lehet, hogy ő se, akkor már meg lesz a dolog, akkor lehet, hogy idén abba hagytam volna. De most így ezért kaptam egy újabb lendületet, és akkor jövőre. De azért már egy éve, egy-két év forrest bennem, hogy láttam már jövőre az utolsó lett, azért ezt az ideig azért élelget az ember. Ez is olyan, hogy nehezen engedi el az ember, nem? Tehát, hogy azért ez egy rutin, meg az, hogy megyek edzésre, megyek meccsre, csinálok valamit, tehát azért az jó, meg van valami cél, szóval, hogy lesz majd meccs, lesz válogatottság, lesz ez, lesz az, és akkor az mégis egy ilyen dolog. Jó, a válogatottságról is akarok egy picit kérdezni, hogy állunk mi, magyarok ebben a dologban, meg így Európában nagyjából, viszont előtte akkor beszéljünk már csapatokról. Ugye mondtad, hogy kezdted a Cowboysban, ami aztán Cowboys lett, ugye? Így van, igen. És most pedig egy új csapat? Közte volt egy kitérő még, a Budapest Wolfsban játszottam 2 meccset, azt sérült lettem, és mikor le is ment a szezon, és ezt annyira nem, mondjuk papíron volt kitérő, és igen, és idén a Diós Saintshez
igazoltam ugye március elején. Egy nagyon jó barátom került oda edzőként, ő még a Cowboysbe volt, csak aztán ott volt a gondja, ezt eljött onnan, és akkor Diósba találta meg az új helyet, és akkor ő csábítgatott meg minden, és a vezetőedzőnek a személye, én vele mindig úgy ismertük egymást. Azért nyilván most itt a focis krém az ismeri egymást. És ismertem azt az edzőt, az Ava Ádámot, de sose dolgoztunk együtt. De tudtam, hogy az jó edző, van hozzálátása, ami tök normális, szimpatikus ember, és hogy vele biztos jól lehet dolgozni, és akkor ez is azért motiválta arra felé. És akkor mondom, nézzük meg, hát most mi baj lehet. Igen, ugye én azért váltottam csapatot, ezért jöttem a Cowboysből, mert én már azért sok mindent elértem, majd beszélünk róla, és nekem a nemzetközi szereplés volt, az ami még úgy hajtott. A Cowboys már évek óta nem indult nemzetközi kupán. Wolves viszont még mindig indult ilyen közép-európai ligában már. Azért a szerbekkel jókat lehet játszani, mit tudom én. A Bratislava magyar szlovákokban a pozsonyi csapat is azért tud erős lenni, meg azért lehet itt összeszedni jó csapatokat, akikkel jót lehet játszani, és akkor ez hajtott, és akkor ezért mentem át a Wolvesba tavaly. És viszont idén nagyon sokan ugye visszavonultak, ami ismerős lett Bencsics Márk neve közvetítésből, ugye a Wolvesnak az irányítója volt. Ugye miután tavaly ugye mondom úgy, hogy a Wolves-szal megnyertük, hát én sokat nem tettem hozzá, de azt a kicsit igen, megnyertük a bajnokságot, utána ugye már gondolkozott sokat, de visszavonult, és azért ő húzott egy-két öreget magával, aki azt mondta, hogy csúcson hagyjuk abba. És akkor ugye a Wolvesnál indult egy ilyen újraépítkezés, amit én a Cowboysban már megéltem. Ez a bajnokság után azért mindig vannak sok, akik az öregek már, akkor tényleg, hogy csúcson hagyjuk abba, és akkor lemorzsoltak, és akkor fel kell tölteni. De azért ez minimum egy 2-3-4 év. De, ami nem mondom azt, hogy szenvedős lesz, de amúgy az szenvedős, mert kapsz pofonsz, jönnek jó élmények, meg kell ismerni új srácokat, be kell építeni. Hát igen, de mire összeszoktok, meg mire az úgy elkezd működni. Főleg ilyen kevés meccsel azért össze kell szokni, és tényleg kell az összekottság. És ugye ebből adódóan akkor ugye a Wolvesnál ment a matek, hogy akkor most indul nemzetközi, bár nem indul. És akkor végül az volt, hogy nem indul. És akkor nyugodtam, hogy figyeljetek, én csak ezért voltam itt, meg hogy tudom én, annyira nem is érzem jól magam, úgyhogy akkor hívnak Diózsra, ott az egyik srácot ismerem, az óval akarok dolgozni, meg azért ugye a Domit is ismertem régebről, ugye válogatottból, és akkor mondom, nézzük meg, mondom, mi baj lehet, és nagyon pozitív csalódás volt maga. Az, hogy volt edzés létszám, ugye az is Magyarországon nagy kérdés, hogy rendesen tudunk edzeni, hogy ott van-e minden posztból legalább egy játékos, hogy ki tudjunk rakni 211 főt, hogy tudjunk edzeni. Ez a Diósnál ez tök jól működött, a Wolvesnál az év elején ezzel is ugye voltak bajok, és akkor ez is kicsit így ilyenkor demotiválja az embert, hogy te nyomnád, nem vagy edzésen, de mégse tudsz úgy, mert nincs ki ellen, meg kivel gyakorolni, ezért csapatsportról beszélünk. Persze. Nyilván lehet egyénileg, meg edzés egyénileg, de azért... Igen, de nem lehet végig fekvőtámaszt nyomni, tehát... Igen, szóval valami játék is kell, mert azért mégis végül labdával meg egymás ellen játszunk. És ez tök jó volt a Diósnál, hogy ott volt létszám, és akkor így utána ez maga az egész millió, az, hogy a vezetőség hogy állt a dolgokhoz, az edzők hogy álltak a dolgokhoz, a játékosok, az így tényleg hamar beszippantott, tökre befogadtak. Azért nyilván nekem itt van egy nevem már ebbe a sportágban, szóval azért tudták ki vagyok, és akkor azért csillogó szemeket mindig jól látni az ember, azért nem tudom, az önbizalmának így ad, és akkor én szeretem is azért kis narcisztikus elemekkel tarkítva magamat, hogy igen, azért jól esnek ezek, amikor tudod beszélsz, és akkor felfigyelnek rád, és akkor tudod, amit mondtam neked, ez a vezetői szerepbe, itt egybe bele tudtam úgy csöppedni, hogy meg is választottak egyből a csapatkapitánynak, ez is tök jó, és azért mondtam, hogy ez az egész olyan lendületet adott, hogy úgy voltam vele, hogy jó, bármi lesz év végén, ha megnyerjük a bajnokságot, ha nem, mit tudom, akkor jövőre még leszek itt egy évet, mert... Igen, de ez Domi mondta, hogy jól mentetek azért. Jól sikerült, igen. Hát a végét elbuktuk, ugye döntőn kikaptunk sajnos, nem sokkal, nagyot küzdöttünk ugye a Szeged ellen, úgyhogy tényleg ilyen utolsó másodpercben tök izgalmas, sok pontos meccs, mondjuk a mi oldalunkban az nem jó, hogy sok pontot kaptunk, de a nézőknek ez jó lehetett. Úgyhogy igen, de jó volt, de az egész igen. És ugye láttuk a srácokon, ugye mi
akik oda mentünk, magasabb ligákban, mit tudom én, hogy az akarat, és az nem mindegy, hogy most lehet, hogy nem lesz a világsztár, meg nem tudom mi, de az, hogy ott vagy, és akarod csinálni, meg mit tudom, addig összeszedtem a technikát, de azt át lehet variálni, meg újraépíteni, de azt nem tud belenevelni az ember, hogy akarja. Aha. És ezt tök sok helyen láttam, hogyha ez nincs meg az emberek szemébe, hogy lássad, akkor abból nehéz bármit is csinálni. Meg ez szerintem így Magyarországon, Európában ez egy ilyen szeretett sport. Tehát, igen, hogy ezt csak akkor lehet csinálni, hogyha te ezt szereted, tehát nem úgy van, hogy én majd ezért kapok fizetést, aztán elmegyek, és akkor vagy ott vagyok az edzésen, vagy nem, hanem ezt akkor tudod csinálni, hogyha te ezt szereted. Akkor most jól érzed magad, ott még biztos, hogy maradsz egy évet, aztán majd jövőre megint maradsz egy évet, nem? Igen, meglátjuk. Aztán, hogy mit hoz a sors, meg mit tudom én, de igen, úgyhogy benne van. De most jelenleg az van a fejembe, így tényleg mindent összegezve, ugye most már szeptember is kezdjük az edzést, ez is egy kulináris dolog, mert ilyenkor ugye a magyar csapatok nagyja, ugye a válogatott miatt, meg abból is ugye ősszel csak az utánpótlás bajnokság van itthon, ugye a felnőtt bajnokságok mind tavasszal vannak, ezért ősszel ilyen leállás van, de például a Diósnál nem lesz. Most ugye volt egy kis nyári leállás, ugye ez a döntő volt július 16-án, ami ilyesmi, már erre sem emlékszem, az egy hónapja volt, mikor volt pontosan. Szóval, hogy akkor volt, és akkor most így szeptember első csütörtökén már kezdődnek az edzések. Még nem az edzés, lesz egy ilyen pizzálás, ilyen közösségi építés, megnézzük, hogy mi beszélgessünk kicsit, és akkor utána szeptember második hetében már megyünk vissza, és akkor itt nyilván ezek olyan edzések, hogy technikai alapok, meg atlétika, meg kondíció, szóval itt azért nem olyan rendes edzések, mint szezonban, hanem ez egy alapozó edzés. Gyakorlatilag ez majdnem minden sportban. Így van, megvan, csak hát nyilván itt egy kicsit fizikailag komolyabban. Igen, és azért föl kell készülni. Úgy szokott kinézni a legtöbb csapatnál, hogy ezt februárban szoktak elkezdeni. Mert, és akkor jön az őszilásra. Meg lesztek alapozva szépen. Így van, úgyhogy mi ezt tök jó elkezdjük szeptemberben, és ez is nekem tök pozitív, és akkor el is beszéltünk az edzővel, tökre azt gondolja erről, amit én, szóval hogy a nézetek is egy irányban vannak, úgyhogy igen. Hány évesen érdemes amúgy itt visszavonulni? Mi a matek? Hát, hogyha attól függ, mikor kezded el. Úgy kezdeném. Most nézzük az én esetemet, azt, hogy én elkezdtem 15 évesen, akkor én most leszek 31, akkor igen, ez a 32-33 körül azért már szerintem illdomos, mert ott tényleg már az, hogy olyan használaton van túl a tested, hogy az fáj. Kettő, meg nem tudsz már, hogy van egy olyan rutinod, ami a fiataloknak nem lesz, viszont sebességben nem tudsz versenyezni ezzel, szóval ott azért illik. Meg én azért nem akarok magamból bócot csinálni, hogy mit tudom én a fiatalok között rangáljak, úgyhogy azért méltósággal kéne abba hagyni a dolgot. De igen, de mit tudom én, hogyha kicsit később kezded, akkor azért kicsit ezt lehet tolni, azért mondom, hogy függ, ha korábban, akkor meg... De fiatalokkal amúgy mi van? Tehát, hogy ők jönnek, vannak, vagy az van, mint a mostani generációról, amit látunk, hogy kicsit úgy a langyos víz. Most vegyítve, én most már tavaly a Wolvesba se, meg idén a Saintsbe se edzősködtem utánpótlás. Előtte a Cubsbe már 4 évet letoltam utánpótlás edzőként, nagyon szerettem is, de most úgy voltam vele, hogy a karrierem végén, mondjuk ezzel itt koncentrálok a játékosköröm, azt zárjam le jól, és utána úgyis életem végig fog edzősködni. De amit így látok így szemmel, hogy nehéz, nagyon nehéz a srácokat megfogni. És mikor meg is fogod azzal, hogy gyere le edzésre, ott is nehéz megfogni őket, hogy egyáltalán rád figyeljenek, azt csinálja. Nagyon sokat, még 3 év ezelőtt a Bears-be szembesültünk azzal az edzői gárdámmal, ott voltam vezetőedzős utánpótlásba az utolsó évben, hogy egyszerűen tanítasz nekik valamit kedden, és lejön csütörtökön, és csütörtökön még megcsinálja, de lejön a következő kedden már, mintha semmi, kiesett volna, és akkor előről az egész, és akkor ez így forgatni. Úgyhogy nem tudom, mindenki ADHD-s lehet, meg nem tudom, valami képzelbetegsége van mindenkinek, és igen, nem tudja. Vagy nem tudom, vagy nem érdekli őket annyira, hogy megragadjon, vagy nem is tudom, mi lehet meg mögött a pszichológia, vagy akármi, de van valami, igen, hogy vagy annyi, hogy túl sok, tényleg már annyi inputot kapnak, hogy ennyi időre ragad meg bennük az, hogy vagy nem tudom, hát de nehéz. Hát azért Hát igen, azért. Ez egy olyan dolog, amit hogyha érdekel, akkor csinálod, nem? Igen, Tehát, hogy alapvetően a sport ilyen szerintem. Hogy hát meg ez olyan, hogy érdekel, akkor csinálod. Azért itt ugye most beszélgetünk heti 2-3 edzésekre, az lófaszra se elég. Nem is olyan vészes, és pont ezért lófaszra se elég. Szóval itt azért bele kell rakni az egyéni energiát otthon. Úgyhogy én is
nagyon sokáig, mit tudom én, otthon gyakorlom, mit tudom én, megyek, és akkor van egy ilyen vagy mit tudom én, hogy lejössz a blokkról, egy ilyen kézmozdulás, és akkor mit tudom én, mondjuk összembe a párom, akkor csinálok rajta egy ilyet. Jó, nyilván nem érek hozzá, csak hogy maga a mozdulat, mit tudom én, vagy akár az ajtófélfánál, hogy mit az lenne az ellenfél. És akkor, hogy pont az, amit beszéltünk, ezek ilyen rutinszerűen meglegyenek, és akkor ez kell hozzá, hogy tényleg, hogy jó játékos legyen, meg foglalkozni kell vele. Ez nem elég az a heti 2 edzés, hogyha jó játékos akarsz lenni. Ha játékos, akkor elég. Ha jó játékos, akkor nem. És ez is hiányzik szerintem, hogy nem tudom, maga ez a tűz, amire elbeszélünk, ez az akarat. Ez nehéz. És az a baj, mi szerintem abban nőttünk föl, hogy nekünk ez jön belülről, hogyha valami érdekel. De én meg most azt látom a fiatalokon, hogy ők várják, hogy valami felé lesz bennük. Vagy nem is tudom, hogy fejezzem ki magam, vagy nem tudom, érted, hogy mire gondolsz, hogy mintha még láttunk valamit, és érdekelünk, de akkor nekünk föllabbant magától. Neki kell van még azon felül valami extra, hogy neki belobbantsa. Én így gondolom ezt. Én így látom. De ez sokkal nehezebb is. Ezt így. Mert hogyha nincs egy olyan közeg, aki mondjuk ezzel foglalkozik, vagy aki ezt akarja, akkor azt nagyon nehéz így elindítani, aztán pedig egy ilyen érdektelenségben, hogyha átcsap, akkor már igen, és az alapja, én úgy gondolom, hogy az utánpótlást építeni kell. Szóval, hogyha ugye beszéltünk arra, hogy el akarunk jutni mondjuk profi szintre, de vagy mit tudom én, félprofi, akármilyen szintre, azt az utánpótlás, és onnan kell megalapozni tényleg a srácokat. Mi is elkezdjük, amiről beszélgettünk 8-10 évesen már a mozgáskultúra, nem az, hogy egyből, hogy szétüssék egymást, nyilván nem ez a cél, hanem van egy mozgáskultúra, mert nyilván most elmehetsz labdarúgó, kézilabdát, felszedesz mozgáskultúrát, de ez nagyon más. Szóval az amerikai foci ebben is nagyon más, hogy nem csak futni kell. Itt vannak olyan alaptesttartások, meg mit tudom én, ha nem jól csinálsz, ütközés közben, akkor eltörheted a nyakad. És akkor ezt muszáj nekünk beleverni a játékosokba, mert te, mint edző, azért felelőssége, főleg egy utánpótlás játékosnál, még felnőttnél is, de utánpótlásnál főleg azért egy szülő odaadja a gyerekeit a kezedbe. Úgyhogy ezt muszáj beleverni, és ilyen nehéz. És ezt kéne építeni, és látom minden csapat ezzel küzd, még azok is, akik eddig jól csinálták. Úgyhogy ez nem tudom, mi lesz. De most remélem, hogy mi talán Dobrajt, ugye ide elkezdjük az utánpótlás válogatottat is. Ott szintén edző leszek, hogy visszatérek edzői posztomba, mert nyilván ez is olyan, hogy azért edzőként is nagy büszkeség. Úgyhogy idén elkezdjük, és remélem azért ez dobni fog a srácokon. Meg nyilván kéne hozzá egy olyan marketing, ott elérni a srácokat, ahol el kell most, mit tudom én, TikTok, minden szírság, meg mondom, én YouTube-ot nézek, és ennyi, meg a streameket, úgyhogy az összes ilyen, meg Instagramot is, csak a csajokat szoktam, az kész. Úgyhogy annyira ezekben a világban, de hogy nyilván aki ez ért, azzal kéne foglalkozni, és akkor elérni ezeket a srácokat, meg tényleg, hogy de amúgy mennek, meg nagyon sok csapat csinálja, iskolákba járnak, kérnek ugye mit tudom, ilyen nyílt órát, és akkor ilyen testi óra helyett bemutatják, ugye ilyen tryout-szerűen a srácoknak, de nehéz megfúzni tényleg a mai srácokat, és aztán, hogyha meg is fogod ott tartani, és meg is tanítani. Viszont amit most például, hogyha visszakönünk a Diósra, hogy itt van egy ilyen, hát a flag foci, akkor beszéljünk is erről. Ja, mert az most olimpia lesz, vagy mi lesz? 28-ban, már Los Angelesben olimpiai sportág. Ugye az amerikai focinak egy ilyen tömegsportisított változata, ilyen kontakt nélküli. Itt az a lényeg, hogy hát nagyon kisebb, mit tudom, 4-5 fős csapatok játszanak egymás ellen. És az alapjáték elméletileg ugyanaz, csak van egy zászló, vagy egy ilyen kis szalag. Hát a csípődre van 2 zászló, mindkét oldalt, és ott ugye nem akkor van még a játéknak, hogyha leviszed a másod a földre, vagy kilép oldalra. Ugye a kilép oldalak ugyanúgy, de hogy ezt ugye ütközés helyett ezt a zászlót kell letépni, ezek ilyen tök jó hangja van, ilyen cuppanó, ilyen hangja van, hogy csomót szoktam vele szórakozni. Ennyi érdekem, hogy a flag fociból, mert nincs benne ütközés engem. De amúgy arra tök jó, hogy népszerűsítse, és hogy mit tudom, ebből is lehet egy olyan, hogy lemegyünk a srácokkal, mit tudom, kicskapuzni, akkor nem kicskapuzni, hanem lemegyünk a srácokkal flagfocizni. Szóval, hogy ez ilyen tömegsportát tud kialakulni, ami az egész focinak így jót tehet. És igen, és ezt szokták így, mit tudom én... Meg hát azért, hogyha megy a olimpiára, akkor azért az egy szélesebb közönség lesz. Meg nyilván ez egy olyan dolog, amire akár egy szülő is könnyebben elengedi a gyereket, hogy nem fogják agyonütni. Nyilván a focizésen sem fogják agyonütni, de azért mégis könnyebben elengedi, és akkor utána ha megjelenik az igény arra, hogy akkor nézzük meg ennek a rendes. Persze, amikor már látja a szülő, hogy mondjuk jó kezekben van, olyan közösségben van, hogy tök jó közösség, mit tudom, barátokat szerez, tökre szereti a gyerek, mit tudom, lehet ezzel motiválni, mondjuk tanulásra, most mondtam valamit, meg hasonlók. Akkor nyilván lehet utána könnyebben áll hozzá, hogy tényleg a tekölfocit, az ütközés focit is elkezdje. De nyilván ott azért évek, mert mit tudom én, ugye
U15 a legkisebb Aha. liga itthon, szóval 14-15 évesen lehet elkezdeni az ütközős focit, ugye addig a flaget nyomják, és például... Meg hát szerintem az alapmozgásokat azért megtanulja az ember. Persze, és ez a lényeg, hogy azt a mozgás koordinációt, ami majd később kell a tekőfoci, azt ki lehet alakítani. Nyilván kicsit van benne más is, meg az ütközés ugye nincs benne, azt majd később kell, de hogy maga azt a labdaérzéket, azokat a irányváltásokat, azt a dobó mozdulatot, bármilyen, vagy a hátrafele futást, mert az is ugye nem csak simán hátrafele futás, ami backpedálnak nevezzük, ez a lefordítok a hátrafele biciklizés, meg kicsit olyan a mozgás, a hátrafele bicikliznél, ezeket megtanulva már előnyben vannak, és tényleg az, hogy oda kerülnek, mondjuk te vagy egy U15-ös edző, oda kerül hozzád egy flag-focis játékos, akkor tudod, hogy az alapok már megvan, nem ott kell elkezdeni, hogy mi az a backpedál, mi az, hogy mit tudom én, fussa egy 5 yard is beát, mert ő már tudni fogja, és ezzel lehet. Na igen, és innen kell elindítani, és ezt a Diós például tök jót csinálja, látom edzéseken, hogy mit tudom én, van 30-40-50 srác, ami szerintem nagyon jó, az tényleg ez jó, és akkor látszik is, hogy szeretik csinálni, tök jó látszik, hogy közösség, nyilván oda jönnek hozzánk, mi beszélgetünk velük, fölnéznek ránk, hogy szerintem ez is nekik tud adni egy pluszt azért, és szerintem ez tök jó, és ebbe az irányba kell menni, hogy ezt kell itthon első körbe rendbe rakni. Évek óta mondom, aki engem megkérdez, hogy utánpótlás, oda kell hozni edzőt, azt húzzuk föl, mert kell, mert nyilván vannak tüneti kezelések, meg hogy merre menjen a magyar liga, hogy színvonalas legyen, stb. De itt kéne kezdeni, csak hát ez nem olyan látványos, ez majd évek múlva fog beérni, mit tudom én, 5-10 év múlva, de sajnos itt kell kezdeni már. Hát igen, hát nyilván először egy nagyobb közönséget kell megfogni, mert hogyha jár 50 gyerek ilyen flag focira, akkor lehet, hogy az 50-ből 10 azt mondja, hogy na jó, akkor én már megyek tovább, és akkor lesz utánpótlás, lesz miből dolgozni, tehát azért az mindenképp jó. És mi a helyzet a válogatottal? Tehát, hogy állunk mi most magyarok a válogatottsággal? Ugye mondtad, hogy itt ilyen különleges rendszer van, hogy nem játszod le az összes meccset egy évben, hanem vannak ilyen állomások. Hogy van ez pontosan? Az úgy néz ki, hogy ugye általában 2 kör, ugye mi most EB-n veszünk részt általában. Mondjuk amúgy mi a VB-n nem vettünk részt, egyszer voltam, mint Ausztriában volt egy VB, ott pont úgy volt, hogy lenyomták egybe. De szerintem ez csak a VB. Az EB-t úgy rendezik meg, hogy az egyik évben lenyomjuk a csoportmérkőzéseket, ez általában 2 meccs, mert 3 fős csoportok vannak, és ebből a következő évre kialakulnak az új 3 fős csoportok, ugye a csoport elsőkből, és akkor azok játszanak ugye az első helyért, ugye a következő csoport, a másodikok játszanak majd a 4. helyért, és így tovább megyünk lefele a helyosztókig. Tavaly ért véget az egyik ilyen EB session, és ott mi 9-ek lettünk. Igen, a 9. helyosztóért játszottunk, és akkor ez így meg is lett. Egyedül ugye hát az oroszokkal meg a csehekkel játszottunk, az oroszokat kizárták, helyettük jött a Svájc, de ott is pénz, azért más országokban sehol van mindenhol kolbászba került, és ott is volt ilyen pénz, és akkor végül az lett, hogy csak csehekkel játszunk a 9. helyért, őket megvertük, úgyhogy meg lett a 9. hely. Ez volt ugye már az úgynevezett A csoport. Nem tudom, mert ez is kicsit más, mert van első osztályú EB, meg másodosztályú, nevezzük így, ugye A meg B csoportos. Ugye, mint mondjuk a hokiba például. És ugye mi is először ugye a B csoportba kellett megküzdenünk annó, ott ugye 4 csapat volt, és akkor ugye azt megnyertük, és akkor így kerültünk fel az A csoportba, úgymond egy B csoportos Európa-bajnoki címe van Magyarországnak, és egy 9. hely az A. Igen, és akkor onnan már ugye lenyomtunk egy A csoportos EB-t is, amiből született egy 9. hely, és akkor idén indul újra, és akkor idén kezdjük újra majd a csoportmeccset. Tök jó ellenfelekkel, Ausztria meg Szerbiával játszunk. Abból ezeket annyira nem tudom soha megígyezni, hogy most hova utazunk, mit tudom én, mindig örülök, hogy az ellenfél megvan. Ezek valahogy így nem maradnak meg. De nyilván az egyiket itthon játszunk majd a Kincsen Parkba, ott szoktuk játszani már a válogatott meccseket, ugye az a rugby center, ott játszik a rugby válogatott, és tök jó fejek, mert megkapjuk tőlük, hát tök jó fejek. de amúgy ez is nagy, mert nagyon sok helyen nem engednek be minket, hogy szétbasszuk a pályát, mit tudom én, meg amerikai foci futő, és akkor ne gyertek be, mit tudom én. Hát voltak olyanok, hogy csak kis szösszenet, a KBS nagyon sokáig a BKV sport előrén, a Hidegkúti Nándor mellett van egy ilyen sporttelep, a BKV, nagyon sokáig ott edzettünk, minden tök jó kapcsolat volt, nagyon szar műfűk volt, kb. Mint a betonon játszottál volna, nem baj, mi nyomtuk, mert legalább azt megkaptuk. És egyszer csak kaptak pénzt, hogy felújították, és akkor kitalálták, hogy hát el kell mennünk, mert mi azt szét fogjuk barmolni a műfűvet.
de ilyen indokokkal, hogy túl sokan indulunk el egyszerre a pályán, és majd fölcsavarodik a műfű. De ilyeneket képzelj el, igen, szóval, hogy na, ilyen szinten tartunk itthon, hogy egyáltalán fölcsavarodik a műfű. A sportpályák támogassák az amerikai focit. Na mindegy, visszatérve, igen, úgyhogy ez a 2 meccsünk lesz idén. Ez ugye a csoportmeccs. Hát mind a 2 nagyon nehéz ellenfél. Ugye Ausztriával játszottunk 2 évvel ezelőtt, akkor szintén ugye egy csoportban voltunk az első körben. Hát kikaptunk tőlük azt hiszem, 33-ra. Majd mi ittünk 3-at, ők 30-at. Mindig olyan furáljunk ki, amikor ilyen végződés, ilyen kerek 10-es végződés jön ki, de mindegy, hogy 30-3-ra. Az első félidőt amúgy tök szépen hoztuk, aztán kicsit kipukkadtunk. Az első fél az valami 6-3, valami ilyesmi, szóval nagyon szoros volt. És akkor tök sokáig tartottunk magunkat. Úgyhogy velük játszunk most visszavágót. Nyilván amúgy Ausztriának van egy ilyen 30 éves előnye sportszempontból. Nagyon, ott ugye beszéltünk az európai profiligából, ugye ott van a Vienna Vikings, ugye a Bécsnek a csapata. Most nem akarok, de azt hiszem tavaly ők nyerték meg. És nagyon idég is azt hiszem veretlenek még. Szóval de ott nagyon iskola van, mit tudom, ott középiskolást ugye elkezdik, van saját középiskolájuk, mit tudom, itt nagyon sok, van ugye osztrák első, másodosztályú csapat, meg olyan sportkomplexunk van, hogy Beszabehu, szóval ők is, nekik van egy 30-40 év előnyük, úgyhogy azért velük nehéz fölvenni a versenyt, de azért lehet egy jó játszani. Hát a szerbök meg elmebetegek, szóval ott bármit, mit tudom, megkéseljük egymást, mert itt bármi lehet. Az életem egyik legkomolyabb agyrázkódása Szerbiában volt. Pont az a válogatott első EB csoportos ilyen EB selejtezője, mert akkor még úgy volt az EB, hogy akkor nem volt még ez a B csoport, hanem úgy volt, hogy aki jönni akart, és nem volt még EB részről, az játszott egymással, és akkor nyer, az jöhet. És akkor a Szerbiában pont együtt, akkor így nyomtunk egy ilyen jó kis meccset, az 56-0-ra kikaptunk, az volt a válogatott második meccse, úgyhogy amúgy is sokra nem számítottunk meccsrutinra, ennyi, de hát olyan komoly agyrázkodást kaptam, hogy konkrétan hazaút meg sincsen. Szóval, de akkor itt nincs az, mint az NFL-ben, hogy azonnal vizsgálat, és ezért, hanem itt neked kell gondoskodni ezekről a dolgokról. Az NFL-ben sem olyan régi protokoll, ugye most ez a agyrázkódással van pont, hogy utána átmész egy ilyen protokoll, és mit tudom, most nagyon ez is nem olyan régi sztori az NFL-ben, előtte ott se kezelték ennyire. Nyilván oda jön, van mindig mentős brigád, szóval mentő nélkül nem lehet elkezdeni egy mérkőzést. Nyilván ebből beszélgetünk, mert veszélyes, úgyhogy bármi történhet. Úgyhogy mentő nélkül nyilván mentő személyzet, de ez nem olyan, mint az NFL-ben, hogy ott saját orvosi stábja van, és tényleg olyan orvosokkal, amit mit tudom én, bármelyik orvosi stábnak örülne, bármelyik magyar kórház kb. Olyan szintű orvosok, meg mit tudom én, olyan emeri központok vannak a stadionban, hogy oda mennek orvos hallgatók megnézni, meg mit tudom én, szóval nagyon komoly cuccok vannak, úgyhogy így, hát megnéznek, mondják, jó, igen, agyrázkódás, oké, majd mit tudom én, hazamenj, pihenj, 3 napot legyél sötét szobába, aztán majd. Ha még fáj a fejed, akkor menj a neurológushoz. Ja. Úgyhogy igen, ilyen szintű, és akkor... De igen, az komoly volt. Tényleg onnantól annyiban meg, hogy kiütnek, következő kép már nem vagyok a kispadon, ott kérdezget szerbül a mentős, mert kinyátszottunk ugye Belgrádba. Ott próbáltam válaszolni, azért mondta, jó, rendben vagy, pihenjé. És akkor így onnantól, és utána meg sincs egész hazaút. Szóval a buszút, azért ez egy ilyen rövid túrának számít, hogy úgy kell kinézni, hogy aznap kimegyünk busszal, és aznap haza is jövünk. Úgyhogy ezek ez ilyen rövid utak, úgyhogy az itt teljesen. A válogatott meccsek azon mennyire népszerű így nézők körében? Tehát ugye azt hiszem, hogy 1-2 éve néztem bele egy meccsbe, akkor azért voltak kint. Azért ott azért ilyen 3-4-5 ezeres tömeget meg lehet mozdítani. Azért játszottunk válogatott meccset a Hidegkútiba, ugye ami 5000 férőjes, azt töltöttük meg Csumára, szóval. Úgyhogy igen, ugye azért a rugby center, azt hiszem az most nem akarok, de 2 vagy 3 ezer fős, és azt is megszoktuk. Azért válogatott meccsre kijönnek, ott azért van már egy olyan kör, ahogy ez egy ilyen 3-4 ezer embert össze lehet hozni. Sőt, volt egy idő 2014-ben, akkor volt az összeoldás a Cowboysnak, meg a Rebelsnek, de akkor még Rebels néven indultunk a Magyar Ligába, mert előtte meg Cowboys néven indultunk a külföldbe, és akkor ez ilyen próbaév volt, hogy megnézzük milyen a és akkor ott épp az tök jó próbaév volt, mert ezt a nemzetközi ligában másodikuk lettünk, a HFL-t meg megnyertük. És ott elvileg az még a BVST stadionban volt az döntés, ott állítólag ilyen
minimum 9000, de akár 10.000 fölött is lehetett a nézőszám, szóval ott tényleg ott még mindenhonnan csüngtek az emberek, és tényleg az úgy is nézett ki. De azért nyilván az 5000 ember előtt is azért jó érzés játszani. Tehát akkor a válogatott meccsek azok így az igen, az kihozza. A sima ilyen csapatmeccsek, azok azért változó, de sokkal kisebb. Szóval ott azért, ha az első osztályt nézzük, a HFL-t, ott azért mondjuk ami a legtöbb tömeget megmozdítja, az egy Cowboys Wolves, azért nekik ők két ilyen mondjuk legősibb csapat. Hogyha a Cowboys nézzük a Rebels meg a Cowboys előéletét, akkor ez a két ilyen ősibb csapat, és nekik van a legnagyobb ilyen szurkolóbázisuk, ami mit tudom én, ha olyan év van, hogy kiélezett a liga, akkor mit tudom, egy 500-600 vagy 1000 embert maximum ki tud vonzani, de amúgy meg ilyen 100-200, szóval mit tudom, egy MTK meccs szintű dolog vagyunk. És ilyenkor van külön felkészítő, együtt edzetek a válogatottal, megy minden edzés, és akkor úgy mentek meccsre, vagy ez ilyen nagyon ad-hoc módon működik? Nem, itt természetesen fel kell készülni, csak itt kicsit más a struktúra. Itt ilyen hétvégi táborok szoktak lenni, hogy szombat-vasárnap, és akkor szombat-vasárnap 4 edzés lenyomunk, így ugye délelőttként 2, délutánonként 2, mármint úgy ért, hogy szombat 1-1, vasárnap 1-1, és akkor közt azért videózások, nézzük a következően, nézzük magunkat, mert azt is ugye sokszor szoktuk elemezni saját magunkat, ugye az edzés videókat, hogy azért ebbe is kell rakni időt. Régen úgy nézett ki, hogy mindig volt egy 4 napos edzőtábor, ugye, amit ugye beszéltünk, hogy anno így is indult 2014-ben, az mindig volt augusztus 20-a körül volt mindig, ahogy kijött ugye a hosszú hétvége, hogy az embereknek könnyebb legyen megoldani, mert ugye meló mellett csináljuk. De ez is tavaly már nem volt, idén se lesz, úgyhogy csak hétvégékkel készülünk föl. Úgyhogy igen, és akkor meg van 3 hétvége, van 3 hétvégén felkészülni, és utána a 2 hétvégén a meccs, ugye Ausztria és Szerbia, és akkor... Azok most ilyen hosszabbak, vagy az is ilyen egyszer kibe, vagy oda-vissza? Hát az egyik itthon lesz, a másik oda-vissza. Másik csak egy ilyen oda-vissza. Mit tudom én, hogyha már ilyen messzebb, mit tudom, mi Belgiumban aludtunk ott, nyilván amikor mentünk Törökországra, Isztambulba, szóval mit tudom én, amilyen azért 4-5 óra fölötti buszút, ott szoktunk, azért 3 órát még kidöcögünk. Hát nyilván nincs elvetve pénzzel a szövetség. Ezt úgy képzeld, hogy mentünk Törökországba a repülővel, úgy kellett ilyen, adománygyűjtést a szurkolóknak kirakni, hogy legyen pénz repülőjegyre. Szóval itt tartunk, igen. Az jó. Hogy egyáltalán ki tudjunk menni, és az volt ugye akkor az utolsó meccsünk, ugye abban ez a B csoportos részben. Ugye várható volt, hogy ami nagy nehezen, mert nagy közöttek a törökök, épp hogy megvertük őket, de amúgy előtte majdnem ott azt hittük, hogy benne is volt, hogy előtte megnyertünk már 2 meccset, hogy akkor ez easy lesz, mit tudom én, meg ugye nem is jött mindenki, meg hát ott is úgy jött ki, hogy aznap repültünk. Szóval, hogy aznap repültünk, ott aludtunk, és másnap jöttünk haza, szóval, hogy ott úgy jött ki az ott alvás. Szóval igen, kicsit kompromisszumos ez így. Igen. És az edzősködéssel mi a helyzet? Akkor most a milyen csapatedzősködés azt pihenteted? Így van. Tehát az majd lesz. Valószínűleg, amit mondtál. És a válogatottat pedig az IFIT, vagy a utánpótlás? Így van, hát utánpótlásban általában úgy néz ki, hogy van U15, U17, U19 nálunk. Most a válogatottban elindítjuk az U19-es válogatottan. Itt az a cél, hogy 2026-ban lesz egy EB, arra készülünk föl. Szóval itt most nem is az, hogy a 19 éves srácokat válogassuk össze, azért mint 17 évesek a cél, hogy azok a srácok majd játszanak az EB-n, úgyhogy most igazából arra készülünk, erre van a hangsúly. Úgyhogy igen, ott is lesz most egy tryout hétvége, ahol behívtunk az összes, ugye azt hiszem 2004 meg 2007 között születtettek. Na, ebbe vagyok jó, nem tudom fogalmazni. Én se, szóval ki van írva ott, azért meg tudják nézni. U19 nekem, igen, 19 év alattiak. És megnézzünk minden ilyen játékost, aki szeretne jönni nyilván, mert saját akarat, nincs senki kötelezve, de azért nyilván, ha itt ebbe a korban lennék, már most várna, ott állnék a pályaszélén, kezdjük már. Ugye ez majd szeptember 7-én lesz az a válogatás. Ott ugye megnézzünk mindenkit, akkor ott ugye már volt egy ilyen edzői meeting, ott megkaptuk a számokat, hogy minden poszt, nyilván egy adott kerettel dolgozunk, azt a vezetőedző kitalálta, hogy melyik posztból mennyit enged, és akkor van egy adott számunk, és akkor annyi játékost mi válogassunk is, akkor vigyünk tovább.
magunkkal, ugye, és akkor ott is lesz 2 hétvége, ugyanilyen felépítésben, hogy akkor csak ott annyival másfél szombaton edzünk 2, vasárnap csak 1 délelőtt. És utána lesz hát nem a dán válogatotta, hanem van egy ilyen dán program, Dániában van, ilyen Elite Prospectnek hívják, és ott nem csak dánok, hanem ott a környező országokból gyűjtik össze az ilyen fiatal srácokat, és akkor edzik ilyen akadémia-szerűen. És akkor ők szerettek volna amúgy pont a Cowboys-szel játszani egy edzőmeccset idén, de hát mondták, hogy a Cowboys most messze nincs olyan szinten, ott most küzdenek az utánpótlással, hogy újra feldagaszták. Ott 2018-ban volt az utolsó ilyen nagyon baszó utánpótlás csapat. Pont edző is voltam, ott megnyertük. De azóta igen, ott küzdnek, és akkor mondta ott a srácokat a Cowboys közében, ő viszi most az utánpótlás válogatottat is ilyen vezetőség szinten, vagy nem tudom, hogy mondjam, az ilyen intézőként, és akkor ő mondta, hogy de figyeljetek, most csináljuk a magyar válogatottat, akkor játszatok velük, és akkor így alakult ki, hogy akkor így már idén lesz egy ilyen barátságos mérkőzés, akkor jövőre még 2, és utána meg neki fordulunk az EB-nek. És te melyik edzői poszton tevékenykedsz? Mert ugye ez se olyan egyszerű, tehát itt is azért van rengeteg edző, van ugye a vezetőedző, van a védelem, támadósor, és még azon belül is. És azon belül vannak még a posztedzők, ugye minden optimális esetben, de hát amúgy a válogatottan nyilván ott azért illik összeszedni, hogy minden posztra legyen edző, és akkor ugye én a linebacker posztot fogom vinni most így az utánpótlásba. Ugye most a posztomban adóan ezt szeretem, meg amúgy ezt is csináltam sokáig, csak ugye emellett ugye védőkoordinát is voltam ugye az előző csapatokban, vagy ugye 1 év volt, amikor vezetőedzőként is szerepeltem, de nyilván ez a posztedzőség az, amikor tényleg foglalkozó ugye a srácokkal. Nyilván a koordinátor szerep is megvan, de ott igazából a taktikáért felelsz. Mennyivel nagyobb kihívás amúgy egy ilyen koordinátor, mint mondjuk a sima edző? Tehát ugye, ahogy mondod, itt ugye az adott emberekkel foglalkozol, hogy legyenek a legjobbak abban a környezetben, ahol vannak. Igen. Viszont a koordinátorként meg azért a nagy egészet kell nézni, nem? Így van, hát kb. Pont elmondtad, és ebből adódik is, hogy más a nehéz. Szóval az egyikben ott tényleg a srácokkal foglalkozol, hogy hass rá, hogy tanítsd meg neki azt, amit szeretnél, hogy értse meg, hogy mit miért kell csinálni. Mert azért szeretem úgy csinálni dolgokat, hogy megértse. Mert ha megérti, miért van, akkor onnan már könnyebb is, hogy felszívja a dolgot. Viszont koordinátorként az, hogy ugye nyilván van egy alapstratégiád, amit így felépítesz, de azért nyilván adott emberekből dolgozunk. Azért nem úgy működik, hogy én most hozok egy rendszert, és akkor abban az a rendszerbe behúzom a játékosokat, mert van olyan merítésem, hanem azért alakítani kell. És azért abban meg az a nehéz, hogy a te rendszeredet összeillesztesd az adott játékos erővel, akit képvisel a csapat, és akkor így összehozni. Igazából, de ha a felelősséget nézünk, akkor az nyilván a koordinátornak, mert meccseként ő az, aki beküldi ugye a játékot. Itt azért ugye beszélgessünk kicsit erről, hogy nem úgy néz ki a dolog, hogy a játékos kitalálja, hogy mit játszunk éppen. Ugye mit tudom, egy játékos, hogy az összesség kitalálja, hogy adott következő játékban mi az, amit ő csinálni fog, hanem ugye a támadó, vagy a védőkoordinátor szépen beküldi az úgynevezett play-t, a játékot, és akkor ott szépen, amit beszéltünk, mi van ez a play, föl van az, hogy ki mit csinál, és akkor azt kell csinálni. És akkor nyilván ebben vannak áthívások, hogyha mit tudom én, olyannal áll fel a támadósor, amire nem jó az a védekezés, vagy fordított esetben, akkor ugye pont általában az én posztom az a középső linebacker, az erős oldal, aki erre figyel, és akkor ezt áthívogatja, hogyha szükséges kis módosítással vagy nagyjal, az már az éppen ahogy jön. Úgyhogy igen, de szerintem így felelősségben ez a nagyobb, szóval hogy ugye te sakkozol úgymond a pálya széléről koordinátorként. És akkor nyilván itt az ellenfélt kell figyelni, hogy ők mit csinálnak, mi az alap. Igen, hát azért ez egy ilyen nagy infrastruktúrába ez belefér, amikor mondjuk Amerikában egy NFL meccsen ugye van rá 20-30-40 ember is, de azért itt azért nehezebb ezt hát, így a pályaszéléről. Igen, mert megnézed a NFL-be, lejön a játékos, már viszik oda ugye a iPad-et, és akkor nézik a képeket vissza, a videót, hogy mi, hogy volt, stb. Hát attól mi nagyon messze vagyunk. Igen, még egyáltalán ahhoz se vagyunk közül, hogy normális streamet adjunk, hogy ez nagyon kaputelefon minőség legyen. De jó. Úgyhogy igen, ezek szuperek. De nyilván így úgy fejlődik. Azért volt egy idő, amikor Digisport közvetített, ott például az tök jó volt, azért normális tábot kihoztak, rendes kamerák, ott az élvezhető volt a dolog. Most jelenleg ilyen YouTube stream, de ott is van milyen
magyar stream cég foglalkozik vele. Nyilván nem olyan borzasztó, mint amiket régen csináltunk, hogy egy valaki kiállt a csapattól, és mit tudom én, jó esetben egy kamerával, rosszabb esetben egy telefonnal live volt az YouTube-ra dolgot. Jó, nyilván én nem volt egy telefon, ez csak vicceltem valami kamerával, de hogy nem ezek a 4K-s milyen kamerákkal, ezek a alapolcsuk, amit épp a csapat megvett, hogy valakinek volt éppen. Úgyhogy ebből is fejlődik. Igen, nem is tudom, honnan indultunk, mi volt? Hát onnan indultunk, hogy miben változik, vagy mennyire más a technika itt, meg ott. De igen, tulajdonképpen ez látszik, hogy azért lenne még itt mit behozni. Igen. És hogy ezt mennyire fogják behozni, vagy mennyire tudjuk behozni, az nagyon nagy kérdés szerintem. Pénzkérdés igazából. Pénzkérdése, meg igazából szerintem az akarat kérdése. Tehát, hogyha megvan az akarat, meg megvan az ember, mennyiség, aki ezt akarja, akkor szerintem van erre pénz. És csak ugye itt megint az van, hogy amit az elején beszéltünk, hogy kicsit ez nem a miénk, és valahogy ezt kéne megoldani, hogy ez a miénk legyen. Vagy úgy magunkénak érezzük, vagy úgy érezzük, hogy mi ezt tudjuk és szeretjük. Aztán hát igen, és ez nehéz, főleg megnézni a magyarokat, mert most egy vízilabdával megnézzük, vagy kézilabdával, amiben kurva jók vagyunk, és még azt se tudjuk úgy magába tenni, hogy szerintem annyi pénzt belerakjanak, hogy ne omladozó úszodákba edzenek a srácok. De szerintem mi a baj? Tehát mi a gond? Mert nekem van egy elméletem rá, hogy miért nem tudunk mi ilyen nagy sporteseményeket csinálni, de te mit látsz belülről? Utána elmondom az én véleményemet is. Na ezen így még nem gondolkoztam, de maga szerintem a szervezés, meg ez amit beszél, ez a hozzáállás, hogy nyilván, hogyha azok, akik akarják, és van valamit, be akarjuk húzni, akkor igen, de hogy alapból az infrastruktúrát, meg az, hogy azt nézd, mert nyilván van egy közösség, aki szereti a sportot, és akkor az nyomjon. Én például ezt most így a páromról tök látom, mert ő annyira nem szereti a sportokat, és akkor is szoktunk erre is diskurálni, és ő nem is ért az ilyen nagy sportrendezvényeken, miért vannak oda az emberek, meg nem tudom mi, és mindig mondom neki, hogy ez egy közösség, meg tök jó oda tartozni, stb. De hogy azt kéne elérni, hogy a kettőt vagy összehozni. És például az, hogyha mondjuk adja Isten, csinálunk egy olimpiát, akkor annak olyan infrastruktúrális fejlesztése legyen, hogy az is lássa benne, hogy megéri, aki amúgy leszarja az olimpiát. Igen. Szóval, hogy el lehet neki adni, hogy figyelj, most lesz itt egy hónap, amikor szoporról lesz, mert az egész város le lesz zárva, meg itt lesz mit tudom én, hány turista, mit tudom én, viszont utána évekig lesznek olyan utak, meg nem tudom, lesz olyan kórház, ahol bemész, és nem meghalni mész be egy tyúkszemleszedéssel. Ja. Mert nem tudom, én azt látom, hogy főleg, hogyha az amerikai sportokból indulok ki, hogy ők egy ilyen óriási egy sót tudnak emellé kerekíteni, és az emberek nem úgy mennek el, hogy én egy sporteseményt akarok megnézni, hanem az gyakorlatilag egy napos program. Tehát ugye, amit mondtam neked, mikor jöttünk be, hogy nekünk volt szerencsénk kimenni egy meccsre, és hogy az úgy néz ki, hogy mi reggel mentünk oda a meccs helyszínére, és a parkolóba reggel már buli. És reggel barbecue sütés, ital, minden, ott különböző programok, be lehetett menni, ilyen kamionok álltak ki, meg különböző cégek kihozták a dolgaikat, és akkor repülőanyagokat osztottak, meg ilyen játékokat lehetett játszani, minden. És az este volt a meccs. Tehát, hogy este ilyen 6-8 órakor volt a meccs, és ez már délelőtt már zajlott, és ott már emberek készültek arra, hogy majd itt meccs lesz. És nem csak annyi az egész dolog, hogy hát elmegyünk egy foci meccsre, vagy elmegyünk egy kosárlabda meccsre, és akkor az úgy vége van, hanem ennek van egy ilyen óriási nagy... egy egész napos... Igen, egy ilyen egész napos fesztivál hangulata, amivel tudsz azonosulni, amire elmész, még akkor is, hogyha nem feltétlen szereted. Mert azt mondod, hogy hát lehet, hogy a feleségem annyira nem szereti, tényleg kijön, mert jól érzi magát, mert ott van valamilyen fesztivál hangulat. És valahogy ezt nem tudjuk. Ebben tök igazad van, amúgy ezt szerintem tök jól látod. Igen, ez, hogy egy közösséget kiépít. És tök mind lehet, hogy kimegy az egész család. Lehet, hogy vannak 5 a családban, 2 nem is szeretik a sportot, viszont előtte meg egy tök jó barbecue-znak, meg ugye ezt tailgatingnek hívják, ugye kint ez a parkolóba sütögetés, meg mit tudom, bulizgatás, ugye meccs előtt, meccs után. Meg a kultúra az, hogy mert itt most max mi van, hogy kimennek a, mit tudom én, melyik rét, azt összeverik egymást huligánok, és ez a sport utáni esemény. Igen. Ott meg mit tudom én, meccs előtt, meg meccs után kimennek, együtt söröznek, megnézed, nyilván nagy ritkán vannak balhék, de azokat általában utána következménye van. Igen, meg nem nagyon látja az ember, hogy azért lennének, meg persze nyilván van egy kis szekálás, meg egy kis... Hát ez a kis rika, ez a kis szájálás, de hogy az is olyan baráti, hogy igen. mit tudom, mint a 1000 éves, 10 éves barátoddal rikálod egymásra. Igen. Tehát, hogy
hogy nem, valahogy más a kultúrája, és nem tudom, hogy ez nekünk miért nem sikerül így kialakítani, és én ezt hiányolom egyébként az összes sportból, és az, ami szerintem egy tök jó az amerikai fociban, meg az amerikai sportokban, hogy ők annyira magukénak érzik, hogy ez egy ilyen nemzeti öntudatot ébreszt, és nem csak azt látja, hogy ez egy foci, hanem ez egy nemzeti termék, amit nekem támogatnom kell. És már csak azért is kimegy. Hát de lenne olyan sport, amiben ezt itthon meg lehet csinálni. Persze, persze, hogy lenne. Csak ez, amit meg ugyanaz az infrastruktúra, hogy akkor föl kell építeni, hogy akkor az meg legyen egy olyan parkoló, amiben elfér, 50 000 ember, aki ki tud menni oda sütögetni, meg akkor legyen hozzá legyen segítve az ember, meg legyen jó élmény az egész, és akkor tényleg meg lehet. Igen, mert azért most, hogyha beszéltünk itt például a vízilabdáról, amivel egyébként tök sikeresek vagyunk, hogy az is, kimész egy vízilabda meccsre, egy ilyen nagyon párás úszodába ott ülsz, és akkor így megnézed a meccset, majd a végén fújtak 3 sípot, és mondták, hogy lehet hazamenni. Ami tök jó, és tök tehetségesek vagyunk benne, és szerintem tényleg jó, csak az a gond, hogy itt így végig szakad. Igen, hogy nem adja, oké, az a sportélmény megvan, de igen, ez a plusz nincs meg. Meg az, hogy amiről szerintem a sportnak, bármilyen szinten nézzük, néző szinten, nézzük játékos szinten, jó, az élsport az kicsit más, de hogy azért szerintem ott is az lehet az emberekben, hogy azért egy közösséget kell ezzel építeni, meg hogy az emberek én ezt látom, és nézd, hogy tömegsport, mit tudom én, az, hogy összehúzza a szurkolókat, tök mindegy milyen csapatnak szurkolsz, az, hogy ott vagyunk és élvezzük, és csináljuk, tök jót sörözzünk, tök jót eszünk, közben nézzük a meccset, beszélgetünk. De valahol az élsport is erről szól, csak hogy nyilván ott van egy sport teljesítmény, igen, tehát hogy nyilván ott azt mellé kell tenni, de hát nyilván úgy rajongást kiváltani, vagy úgy érdeklődést kiváltani, hogy tök átlagos emberek rohangálnak kicsit sörpocakkal, érted, és akkor rúgdossák a labdát. Annyira nem jó. Tehát nyilván oda kell valami extra teljesítmény, kell valami olyan, ami... Igen, ott már csak ott a szurkolóit nézték, a közösségépítés, mert most nyilván egy élcsapatban nem úgy fognak összeválogatni embereket, hogy jó a közösség, vagy jó a hangulat, vagy nem tudom, hanem tehetség alapján, nyilván az a része, de aztán nyilván abból is biztos születnek jó barátságok, meg tök jó közösségek, szóval én azt nem vetném el, attól függetlenül, hogy mit tudom én, pénzeket keresnek, meg amúgy az NFL-ben is látszik, hogy tök jó barátság, mit tudom, amikor már másik csapathoz mennek, de még mindig beszélnek, mindig együtt PlayStation-öznek, még mindig, mit tudom én, ha egy városba játszanak, akkor elmennek együtt kajálni, mit tudom, ilyenek. És én például ezért is tök összetem az amerikai focit itthon is, mert egy kicsit ez átjön. Szóval itt azért szoktak lenni ilyen, mit tudom én, egy kis sütögetés, mit tudom én, van egy kis hotdog kint. A srácokkal is volt olyan, hogy én például a Bencsicsel régen nagyon sokat jártam, amikor az egyetemre jártam, ő ott dolgozott nem messze, és mit tudom én, amikor Mikos órán volt nekem egy idő, akkor mit tudom, kiültünk kajálni, például akkor rüheltük egymást, mert a Cowboysba jártottam, meg a Wolvesba, és akkor így kb. Annyi volt az ismerős, hogy válogatottba találkoztunk, és de aztán itt tök jó haráverek lettünk, hogy jelentünk kajálni, ezt kiderült, egy csomó mindent ugyanúgy látunk. És szerintem ez lenne a lényeg, igen. És ezt minden szinten, hogy ez, mit tudom én, neki mész valakinek a parkolóba, söröztük, lejöntted, akkor ne az, hogy összeverjük egymást, akkor elkezdünk beszélgetni. Igen. Ja, te is őt szereted, én is én így látom, te úgy látod, és akkor elindulunk valamerre. Kicsit ellenségesek vagyunk mi talán ahhoz, hogy... Mert tényleg mondom, tehát, hogy azt látod hogy egy ilyen amerikai sporteseményen, hogy minden arról szól. Tehát az utolsó kávézóban, meg az utolsó hamburgeresnél is mezbe vannak már aznap az emberek, mert hogy érted, hogy ez lesz, tehát hogy most itt egy foci meccs lesz, és akkor, tehát hogy ezt az átszellemülést, hogy inkább úgy szellemülünk át, hogy egy picit ilyen ellenségesek a hangulatunk, de látjuk ezt az átszellemülést, pont amit mondtál, hogy ugye egy ilyen Ferencváros-Újpest meccs után képesek összeverni egymást, csak azért, meg ott lelátom, és úgy dobálják egymást üveggel, mit tudom, mik vannak, meg most láttam, hogy begyújtottak zöld füstöt a újpestiek között, meg a kurva anyát feliratok, meg mit tudom én, ezek szerintem annyira fölöslegesek. Persze, tehát hogy lehetne ezt élvezni, meg jól kezelni, és furcsa az, hogy vannak mainstream sportok, meg vannak olyan sportok, amik nem annyira mainstreamek, és hogy mennyire máshogy működik, mennyire más a pszichológiája, meg egyébként ezek a mainstream sportok egy más országban hogy tudnak működni, ez is tök érdekes, hogy lehet, hogy ott mindenki szereti, de ettől függetlenül nem csinálnak belőle egy ekkora nagy ilyen ellenségeskedés. És szerintem a legjobb tanulság aztán az, hogy igazából azért megyünk, hogy jól érezzük magunkat. Nem? Tehát, végül, ha ezt nézzük, mindenhol végül ez van. Pont most azért röhögök egy kicsit, mert pont ezt beszéltem a vezetőedzős beszéltünk, hogy a legvégén mindig az a lényeg, most így átbeszéltük a szezont, hogy jól éreztük magunkat. Kiszoptunk a döntőbe, voltak nehézségek, mit tudom én,
de mondtam neki, nekem végezetül az a lényeg nekem, hogy most visszagondolok, és jól éreztem magam. És ezt levetítjük szurkolói szintre, amíg kimegyek egy eseményre, ott is az a lényeg, hogy visszagondolok rá, tök mindegy családdal, barátokkal, mit tudom, ez egy jó élmény legyen, hogy jól éreztem magam. És igen, és ezt a kultúrkört kell, ami ez nem tudom, mi hiányzik. Frusztráltak az emberek, ebben nőttek fel, hogy ellenségeskednek. Most szerintem az ilyen kurvanyázást el, hogy lehetne szellemesebben, mit tudom, akkor valamit fölírni, mit tudom én, ami hát szerintem inkább ennek a kultúrája hiányzik, vagy hogy mondjam, az, hogy így nőjenek fel generációk, nem? Tehát, hogy itt megint csak az utánpótlásra tudok visszatérni, hogy egy kicsit utánpótolni kell azokat az embereket, tehát most te így gondolod, te már a gyerekednek azt fogod átadni, hogy így megyünk egy focimácsra. Igen, és szerintem eljön majd az a pillanat, amikor tudunk ezen normálisan, csak hát le vagyunk maradva egy picit, igen. Társadalmi szinten. Kicsit társadalmilag szerintem frusztráltabbak vagyunk, mint egyébként kellene, és ez nem biztos, hogy csak ránk magyarokra jellemző, tehát szerintem azért ez egy ilyen nagy európai jellemző, mert Európán kívül azért lehet látni, hogy nem így van, Európán belül azért ez megvan. Tehát azért az angol szurkolók se jobbak egy dekával se, meg a németek se, meg az összes többi, tehát igazából nem vagyunk előrébb egy dekával. Azt a kultúrkört is, az, hogy az átlagember mondjuk lehet, hogy nem olyan, de hogy az, aki kijár sporteseményekre és mit csinálnak, azért ott is látszik, hogy és ebből is az, hogy a britek ezt csinálják, a németek, akkor mi miért ezt csináljuk, és akkor itt is egymásnak kéne példát mutatni, és akkor átszívni, meg viszont igen, mondjuk az utánpótlás nézzük, ha megnézed Amerikába és megnézed egy középiskolai meccset, ugye ez mindig péntek este van. Ott is, mit tudom én, kimegy az egész város. Vagy mit tudom én, legalább nyilván nagy hozzától. Mit tudom, az iskola, meg igen, a közeli, egy pár ezer ember ott is azért már buliznak, mit tudom én, tök péntek esti meccs, főiskoláról, egyetemről ne is beszéljünk, ott az egyetemi meccseken olyan izék vannak, hogy bulik, hogy voltunk a Dallas Cowboysnak a stadionjába, így megnézni, és pontosan azért valamelyik ilyen, nem tudom, hogy tudod, ilyen színek, meg mit tudom én, alapján nevezik el ezeket a különböző ilyen egyetemi döntőket, meg mit tudom én, ilyen Purple Bowl, meg Rose Bowl, igen, és akkor azt én sem látom át teljesen. Én sem őszintén, de mindegy, nem ez a lényeg, hanem hogy akkor volt egy ilyen döntő, és hogy már ki volt plakátolva, meg ott előre ezért, tehát hogy konkrétan a Cowboysnak a stadionjába fognak játszani. Na most mennyi emberre készülnek, ugye? Tehát, hogy igen, és az tele lesz. Igen, valószínűleg tele lesz, és valószínűleg mindenki jól érzi meg, és még egy egyetemről beszélünk. Hát most megnézed, azt pont tudom, a Notre Dame-nek van a legnagyobb stadion, 120 000 ember, és mit megnézed egy Notre Dame meccset, az a stadion tele van. Aha. Úgyhogy oké, hogy mondjuk oda jár 10 000 diák, vagy most mondtam valamit, de hogy 120 000 ember oda elmegy, a város, kimegy. De nálunk szerintem egy vízilabda meccsen sem volt még a felese. Nem? Tehát, hogy amiben egyébként jók vagyunk. Tehát nem mondhatjuk azt, hogy oké, foci meccsen nincsenek, mert mondjuk abban nem voltunk olyan jók, de hogy mondjuk például ez, hogy nem tudom, nem érezzük. A labdarúgást nem érezzük bizonyos okok miatt már lassan magunkénak, mert hogy nem tök másról szól. Lassan már azt érzem, hogy ez egy tök politikai eszköz, ami szerintem tök rossz irányba vezet. A többi sport meg nem tudom. Pedig, és ott van, és tök jók vagyunk, és mégse alakul ki olyan. Nem tudom, hogy nincs ideje ezzel az embernek foglalkozni, mert van más dolga, problémája. Neked személy szerint nem is biztos, hogy kell foglalkozni ezzel, de aki ezt csinálja, annak biztos, hogy kell vele mármint úgy értem, hogy szurkolóként, hogy téged az érdekeljen, hogy nincs az a szabad időd mondjuk meg, vagy ezt sem gondolnám. Hát azért nézd meg, hány fesztivál hány emberrel lezajlik. Tehát, hogyha van... Hát valami oka biztos van, ezért most egy ötlettelek így hirtelen, mert úgy nem gondolkodtam még el rajta, csak így ezek jutnak eszembe, nem tudom. Na jó, beszéljünk meg egy pár szót akkor a következő szezonról, hogy indul nektek majd, ugye mondtad, hogy szeptemberben kezditek. Igen. Lesz toborzó? Még ez fontos, lesz, hogy elmondani. Igen, szeptember 15-én lesz Diósdon, egy nagy toborzónk. Jöjjön mindenki, aki szeretne. Jó, mindig tök jó az edzői gárda, tök jó játékosokkal, tök jó környezet, erről már beszéltünk, ugye nem fogunk olyan, be lehet illeszkedni, és tényleg ezért jó foci, mert egy közösség vagyunk, és még az is mindegy kell, melyik csapatba játszol, mert oké, meccsen szétfőjük egymást, de aztán lejövünk kezet, fogunk és megiszunk egy sört, vagy akármi. Úgyhogy, de most a Diósdon nagyon fellendülőben van, úgyhogy ezt szeretnénk is tartani az irányt, úgyhogy ezen dolgozunk. Én jövőre még biztos ott leszek, úgyhogy aki jön meg, nem tudom, én azt támogatom. Van olyan platform, ahol a focis dolgaidat lehet követni esetleg? Azt most itt elmondhatod, aztán majd szépen belerakjuk a videóba, hogy tudjanak téged követni, vagy nézni, ha van ilyen. Jó. Hát ugye Facebookon lehet élni, Törzsük Tamás Krisztián néven elértek, oda szoktam sok kontentet, ilyen focis dolgokat megosztani, ugye csapattal, meg saját képek, stb. Meg Instagramon a Dugó, kisbetű, minden, rövid, 58.
Jó, ezt majd szépen kiírjuk, és akkor megtalálják, hogyha be tudnak szépen. téged követni, és akkor megnézni, hogy mi a helyzet a magyar focival, vagy a magyar-amerikai focival, vagy és mondja, nem hangzik ez olyan jól, de valahogy így. Hát meg igen. Meg ugye valaki azért van a szövetségnek is oldala, informatív, meg azért vannak ilyen saját, a Hungarian Football, ugye a Facebookon, ők ilyen informatív magyar-amerikai focival foglalkoznak. És akkor ugye azért lehet találni, de nyugodtan. Jó, oké, hát szerintem leírásban meg így összeszedjük majd, hogy mik vannak, és akkor ezeket is meg tudjátok nézni. Hát én köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltál, tök jót beszélgettünk, szerintem volt értelme, és akkor hát találkozunk majd a legközelebbi adásban. Sziasztok! Én is köszönöm, sziasztok!